Sziasztok! Ma megkezdem utazásomat Amerikába. Átszállással az első megálló München lesz. 1 óra 20 perc az út Budapestről Münchenbe Lufthansa-val. Tartsatok velem! 35 percet késik a repülő, úgyhogy most megy az izgulás, hogy elérem-e az átszállást Münchenbe. Megjött a gépem, amivel megyek Münchenbe. Fú, rohanni kellett, szaladtunk sokat, meg még metróztunk is itt a terminálon belül, de úgy néz ki, hogy sikerült elérni a csatlakozást. Fent vagyok a repülőn, megkaptam a kis csomagomat, takaró éjszakára, kis párna. Ebben még nem tudom mi van, illetve egy papucs. Majd körbenézek, van itt mindenféle. Szuper dolog. Hello! Itt láthatjuk majd kívülről a repülőt, a szárnyáról kamerázza. Itt van egy nagy kijelző, ezt átnézem, miket lehet itt csinálni. És ha elfáradnék, akkor megnyomom ezt a gombot, és hátradőlhetek. És megjött a 3 fogásos vacsora. Egy kis teával, egy kis pezsgővel, és ez az első vacsora, mert érkezés előtt lesz még egy másik is. Este 11 van, magyar idő szerint. San Franciscóba délután 2. Ami érdekes, hogy erről teljesen sötét volt. Ugye délután 5 körül indultam, aztán lement a nap, és most újra világos van. És mire San Franciscóba érünk, újra lemegy a nap. Izlandot már elhagytuk, és most Grönland felett járunk. Kameraképen alattunk épp Grönland látszik, az örök jég birodalma fölött haladunk el. Hajnali 2:30, itt a második vacsora. És már Amerika felett vagyunk. És megérkeztem az első szállásra, 20 óra utazás után. Nem mondom, hogy nem féltem a metrótól idáig, voltak azért arcok, de szerencsésen ide értem. Végre mehetek feküdni. Sziasztok! Na és akkor kezdjük az első igazi napot. Felfedezem San Franciscót, szállodából kilépve, ezt látom. Ez a szálloda. Hajléktalanok mindenfele egyébként, erről majd még beszélek. És itt lakok. Este, amikor jöttem, hallottam ezt a hangot, és nem mertem erre jönni. Nem tudtam mi ez. Most látom, hogy sztrájkolnak a dolgozók. Megpróbálok nem elhízni Amerikába, reggelire gyümölcsöt eszek. Ez pedig itt a híres cable car, ezek a meredek utcákon egy fém sodronnyal húzzák fel ezeket a kis kocsikat. Cable car, azt ne kérdezzétek az ember fején, miért van ez a maszk.
Most jön a cable car a fordítóra. Na lássuk, hogy történik ez. Úgy látom, lábbal. És vállal. Hát így. Ez nem a legújabb technológia. A kitolás is emberi erővel történik. És ott a következő. Ez a Powell Street egy közepesebb közlekedési csomópont. Egy klasszikus amerikai tűzoltó. Milyen otthon van-e, hogy a szemetesen is tévés reklám van. Egy kis érdekesség, hogy a telefonomon a Google Walletemben van a buszjegy, vagy hát a kártya, amire van pénzt feltöltve, azzal lehet használni itt a megközlekedést, és amikor a Google-öt elvezem az útvonalat, akkor még azt is látja, hogy mennyi pénz van ezen a buszbérletem. Na sziasztok, lassan ideérek a Golden Gate hídhoz. Ez egy sokkal szimpatikusabb környék már, mint a belváros, ahol a szállodám van. Igen, tehát van pár friss élmény, amit most elmesélhetek. Ugye említettem, hogy már tegnap este is elég félelmetes volt hazajönni a metróból a szállodába. Nagyon-nagyon sok a drogos és a hajléktalan. Egyébként itt legális a füveszcig, és mindenhonnan masszív fűszag árad az utcán. És hát nem biztos, hogy jó ötlet volt egyébként egyedül jönni, mert így egyedül megyek. Elég sokszor így leszólítottak, csak úgy hajléktalanok, és így nem volt olyan megnyugtató érzés. Most pedig egész friss élmény itt a trollin, hogy jöttem. Egy ilyen, hát egy olyan drogos, aki kb. Úgy nézett ki, mint aki hónapok óta nem fürdött. Elkezdett egy nénire kiabálni, hogy fuck you mama bitch, és egyszer leugrott a buszról, felkapott a földről egy cipőt, egy hajléktalan cipőjét, és úgy méregből hozzávágta a hajléktalannak a fejéhez, úgyhogy az beesett a busz alá. Ezt így pár perc utcánlét után tapasztaltam. Ahhoz képest ez a környék nagyon kellemes. Meg is mutatom nektek. Wow. Na és itt a híres Golden Gate híd, San Francisco leghíresebb hídja. Körbe burkolózva. És a homokos tengerpart.
Lisszabon óceánpart, fürdenek csendes óceánba. 13 fokos, én nem tervezek bemenni, majd kicsit később Miamiba, ott kellemesebb lesz. És ott a háttérben a másik híressége San Franciscónak az Alcatraz börtönsziget. Azért csak megnéztem, hogy tényleg olyan hideg az óceán, és jött egy nagy hullám, el is ázott a cipőm. Nem baj, megszárad. Szerencsé, hogy az előbb meg tudtam mutatni a hidat, mert már csak ennyi látszik belőle. San Francisco az köztudottan egy ködös város. Ez itt egy szobor, de ha minden igaz, valódi fókákat is fogok majd látni. És azért vagyok itt, mert innen a legjobb kilátás a Golden Gate hídra. Meg is mutatom. Látjátok? Ez itt az. Igen. Én se látom. Ide még vissza kell jönni. Ilyen szép kis útvonal vezet fel a hídhoz. Hát itt egy kicsi látszik a híd elejéből, és hallhatjátok a hajókat, a hajó kürtöket folyamatosan nyomják, hogy ne ütközzenek össze a ködbe. Ez pedig itt a Welcome Center. Itt minden Golden Gate hídról szól. És magyarokkal mindenhol találkozhatunk. Sziasztok! Itt a hídról egy kis olvasnivaló és egy figyelmeztetés. És így néz ki a fő acélsodrony, ami a hidat tartja. Eljöttem a Golden Gate Parkba. Megnézem, milyen az egészet, nem tudom bejárni, mert olyan nagy, hogy egész nap itt lehetnék. Ez a park, itt a város szívében. Szép. Csodálatos a természet, és nagyon jó illatok vannak. És itt is találkozunk maszkos barátunkkal. Na, ha Petyus itt lenne, bemutathatná egy karate gyakorlatot. Ez azért így gyönyörű. Pár lépésre oda, és pedig egy szép vízesés. Szép ez a park, de azért azt írják, hogy vigyázni kell a préri farkasokkal. Vasárnap van, úgyhogy piknik a parkban. Fura jelmezekben. Megint egy wow. Nem semmi, nagyon jól néz ki.
Jaj, egy préri farkas? A parkon belül találtam egy nem kicsi sportpályát is. Valami nagy madarakkal. Jöttem a parkból, itt ilyen jópofa kis színes házikók vannak. Képzeljétek, délben meg kellett szakítani a programomat, mert lemerült a telefon a sok videózástól, és kicsit izgi volt, mert azt tudtam, hogy hol vagyok és hogy hova kell mennem, de végül visszajutottam a hotelba, tudtam tölteni, és most már hordom magammal a Gabától kapott extra nagy powerbankot, hogy ilyen többé ne fordulhasson elő. Közben itt most délután 4 óra van, ami azt jelenti, hogy otthon ilyen éjfél vagy hajnal 1. Én is fáradt vagyok, még nem szoktam át erre az új időzónára. És így hol vagyok? Ez itt a Union Square, San Franciscónak a főtere, megmutatom. Igazából így aránylag kicsi tér, drága boltokkal, de egyébként semmi extra. Van itt egy szobor. Azért ez az App Store itt elég menő. 3 emelet magas ajtajai vannak. 3 emelet magas üvegajtó. Kemény. Ez az Apple-nek a Vision Pro szemüvege, kiterjesztett valóság szemüvege. Beregisztráltam és fél óra múlva ki is próbálhatom. Épp most csukódik be ez a nagy ajtó. És akkor innen is megmutatom, ez itt a Union Square. Ez a San Franciscói Nike volt a Union Square-en. Just do it. És itt sorakoznak a Jordanek. Ádi, melyiket vigyem? Itt vannak a luxusmárkák. Én ahogy elnézem, csak kínaiak vásárolnak itt. Állítólag a helyiek kimennek a város szélén és az outletbe veszik meg tizedáron a dolgokat. Végigmentem az üzletbe, egyébként az ára semminek sincs kiírva. Úgy látszik, a két vásárol annak nem számít. Itt mutatják be a Vision Pro működését az embereknek, most én leszek a következő. Most ő épp egy DJ pultot lát maga előtt, és itt a levegőbe állígatja a zenét, meg a különböző hangerőket, beállításokat. Úgy látok benne, mint a nagyjából a valóságban. Yes. Hát túl vagyok a próbán, látszik is a homlokomon. Kipróbáltam az Apple Vision Pro-t. Hát elképesztő, azt kell mondanom. Néhány éve ugye volt otthon egy ilyen Samsungos 3D-s virtuális szemüveg, de azt kell mondjam, nagyon sokat fejlődött a dolog.
Tehát azon túl, hogy itt is cápák közt úszkálhattam, úgy néztem foci meccset, meg kosármeccset, mint hogyha ott állnék a vonalon, vagy éppen a játékosok között lennék, ahogy ünnepelnek. Teljesen valóságos élmény. Azon kívül ez már képes arra, hogy én látom a valódi külvilágot, ami körülöttem van, és arra vetít ki dolgokat, mint hogyha ott lennének. Tehát fényképeket, internetet tudtam nézni, annyi képernyőt rakok ki magam mellé, és akkorába, amekkorát csak akarok. És megkértem őket, hogy mutassák meg, hogy ezt mérnökként hogyan tudom alkalmazni, és mutattak egy programot, több dolgot, például egy repülőgép hajtóművet ki tudtam rakni magam elé a földre gyakorlatilag, ide a szőnyegre, és azt körbe tudtam járni, tudtam vele zoomolni, kicsinyítettem, nagyobbítottam, és szét is tudtam szerelni. Tehát gyakorlatilag ott a kezemmel szétszereltem a repülőgép hajtóművet, kivettem belőle a mozgó alkatrészeket, úgyhogy azok mozogtak tovább, és egyesével meg tudtam őket nézni. Úgyhogy nagyon érdekes volt. Visszaértem a szállodába, lassan megyek aludni, itt még világos van, de én még nem szoktam át. Azt mondják, hogy ilyen 5-6 nap, amíg a 9 óra időeltolódást meg lehet szokni. Úgyhogy lassan megyek aludni, de még Ádám kérésére elmondom, hogy ha tetszett, akkor lájkoljátok a videóimat, és iratkozzatok fel a csatornára, és nézzétek meg a fényképeket is, mert nincs mindenről videó. Sziasztok, holnap jövök! San Francisco leghíresebb hídja a Golden Gate, de található itt több annál nagyobb és sokkal hosszabb híd is. Ez itt például az Oakland Bay Bridge, aminek itt most csak az egyik felét látjuk, mert ez egy sziget, ahova betorkollik, de folytatódik tovább, és Oaklandet köti össze San Franciscóval. És ezen a hídon is két szinten halad a járműforgalom. Nem egy Dubáj, de azért van itt néhány felhőkarcoló. Elérkeztem a mólokhoz, ezek a pírek a tengerparton sorakoznak, sok van egymás után. Eredetileg arra épültek, hogy itt vezették ki a városnak a szennyvizét be az óceánba, és ezekre ilyen különböző épületek épültek, ez az egyes pír, elég különféle épületek épültek rá, amik régebben raktárak voltak, illetve kereskedelmi épületek, de van egy pír, ami például egy vidámpark van. Én megmutatom nektek itt, hogy néz ki a bejárata egy ilyen mólónak. Így. Ez itt a Pier 1.
pedig a parttal párhuzamos utcája San Franciscónak, ott pedig látható a híres piramis épület, ami nagyon sokáig a város legmagasabb épülete volt. Most a második legmagasabb. Van olyan móló is, amire ki lehet itt sétálni, nem épült rá semmi. És a móló végéből ilyen a kilátás a városra, San Franciscóra. A mólókra, a környező szigetekre és az Oakland Bay Bridge-re. Ez itt a Pier 9, a 9-es móló, és itt található az Autodesk Technology Center. Ez az első szakmai állomás, ahova jöttem, és itt a terveim szerint meg fogom nézni, hogy képzeli az Autodesk a tervezés jövőjét. A hétfő akkor munka, kezdjünk bele! Itt azért érdemes körbenézni. Gyönyörű hely. És minden rendezett, rendben van. Szép. És most megmutatom, hogy hogy fogunk taxizni a jövőben, illetve hogy itt San Franciscóban már hogy lehet ma taxizni. És megérkezett a taxim. Hey, várj meg! Na lássuk. Hey there, Rosa. Azt! Várja! Hol lett a sofőr? Good morning, Rozsó. Start ride. Hello from Waymo. As we És get elindultunk. going, just give us 1 minute to cover Basta. a few riding tips. This experience Hát igen. may feel futuristic, but the need to buckle up is the same as check-on riders. Hát, But our microphones így taxiznak San Franciscóban. So sing your heart out. We can't hear you. You can also use the app or passenger screen. Applikáción kellett rendelnem. Egyébként ehhez hoztam egy külön telefont, ott egy másik Waymo. Ehhez hoztam egy külön telefont, mert amerikai Play Store-ból lehet csak letölteni, és ezért regisztrálnom kellett egy amerikai Play Store accountot. És 6 perc múlva megérkezünk. Háttérben a Golden Gate Bridge. Több száz ilyen önvezető autó van már itt San Franciscóban és néhány városban. Ez a Google-nek a Waymo nevű szolgáltatása. És nagyon futurisztikus. Ügyesen vezet.
Szépen veszi a kanyarokat, tud minden szabályt. Stop tábla. Na, lássuk. Almost there. Don't forget your phone, keys, or bag. Oké. For your safety, the doors will remain locked when we arrive. Pull the handle twice to exit. The first pull unlocks, the second opens the door. Most keres egy parkolóhelyet. Itt is egy Waymo, van belőle sok. Olcsóbb, mint egy taxi vagy egy Uber. És megérkeztünk. You're here. Please make sure it's clear before exiting. Hát, köszönöm szépen. És el is megy. Ma visszajöttem ide, ahonnan a legjobb a kilátás a Golden Gate hídra. Lássuk, ma szerencsével jártam el. Tadám! Itt a híd. És most átmegyek rajta. Az Alcatraz volt börtönsziget. És a híd. És itt vagyok a túlparton. Itt a híd, itt pedig látszik egész San Francisco. És a Bay Bridge. Az összes villamoson meg buszon úgy lehet jelezni, hogy ilyen kötelek vannak, és ezt meg kell húzni, és akkor jelzi a leszállást. És a mai ebéd itt a kikötőben helyi hal, rockfish, sziklahal, és avokádóval, és helyi sörrel, rizssel, babbal. És ez itt az Ocean Beach, ami azt jelenti, hogy ez itt a csendes óceán több ezer kilométeren keresztül, semmi szárazföld, csak a víz egészen Japánig, óriási hullámokkal. Én láttam már nagy hullámokat, de ez valami elképesztő. Itt ez a víznek a hangja, ahogy zubog. És a San Franciscói köd. Kíváncsi vagyok, az a szörfös bemegye. Csak fura, hogy senki sincs a vízben. Mekkora hullámok. Mit lehet ilyenkor tenni?
Irány a víz. Hideg, de elviselhető. És bemegy. Lássuk, mit művel. Ez annyira nem nagy mutatvány. Ugye szerzik egy deszkát, aztán kipróbálom. Na, nem találtam szörfdeszkát, úgyhogy kijöttem ide a halászkikötőbe. Ez egy ilyen szórakozó negyed. Szia, Sirály! Hova sietsz? Hello! És ez itt egy öreg tengeralattjáró. Itt lehet vele elmenni túrázni. Ez pedig egy torpedó. Ez itt egy csokoládébolt. Vannak európai csokik is. Jelly Belly. Ez az a móló, amire egy ilyen vidámpark épült. Eddig ilyen kajálós, bevásárlós rész volt inkább, és akkor itt kezdődik egy ilyen old school vidámpark. És itt is készülnek már a karácsonyra, meg a Halloweenra. Itt pedig robotok csinálják a kávét. Hi, I'm Amanda. How are you today? You can order drinks on the kiosk or the Arctic Coffee app. Vetíti ki, hogy kinek a kávéját csinálta, és még egy szívecskét is csinált bele abból. Your hot chocolate is ready. Looking forward to your next visit. You know what, I'm going with friends. És mondtam, hogy lesznek még fókák. És valóban itt vannak. C'est quand même poteau qui la sépare des autres.
dégage de là. És a mai adás ennyi. Hogyha tetszett, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel. Holnap folytatjuk. Sziasztok! A mai napot a Mission Bay nevű városrészben töltöm. Lehet, hogy tudjátok páran, hogy itt az utazásom egyik célja a mesterséges intelligenciával kapcsolatos megismerkedés, és itt ebben a városrészben sok olyan cég található, amelyik ezzel foglalkozik, és vezető szerepet tölt be ebbe, többek között az OpenAI, a ChatGPT-nek a cége, úgyhogy ma ezeket a cégeket fogom meglátogatni. A mai ebéd itt lesz a kikötőben, itt válasszak. És a mai ebéd Elbándi kedvenc sörével, homár és ráksaláta itt a kikötőben. Ti tudjátok, hogy kellene ezzel kinyitnom ezt a homárollót? Nekem fogalmam sincs. Na, majd kiderül. Egy YouTube videó segítségével sikerült megenni a homárt. Most lássuk, mit tartogat még mára San Francisco. Ez itt a Chase Center. Szoktak például NBA meccseket rendezni. Ahol most járok, az a Twin Peaks, ami csak nevébe hasonlít a 90-es évekbeli Twin Peaks sorozatra. Az egy Washington állambeli képzeletbeli városba játszódik. Ez pedig 2 domb, Noé és Eureka, itt Kaliforniában, San Francisco felett. Úgyhogy most megmászom Noét, utána pedig Eurékát. És mégis miért érdemes megmászni ezeket az ikerdombokat? Megmutatom. Íme a legjobb kilátás San Franciscóra. Itt pedig egy másik szögből kilátás a városra és a kaliforniai öbölre. Azt mondták, hogy mikor ilyen bokros részen sétál az ember, azért érdemes figyelni, mert csörgőkígyók gyakran előfordulnak. Látjátok a szemét? Na jó, ez nem kígyó. Egy kis utcakép. Vegyes dolgokkal. Én egyébként azt hittem, hogy néhány nappal Halloween előtt itt Amerikában
minden ház ki lesz díszítve, de ehhez képest igazából órákat lehetett jönni úgy, hogy egy ház se volt kidíszítve Halloweenra egyáltalán. Tehát nálunk Pécelen sokkal nagyobb arányban vannak a házak feldíszítve. Ezt a kocsmát viszont díszítik. És még egyszer a cable car fordítása. És kitolása. Ezen a meredek utcán fogunk felmenni. Egyébként a kábel az folyamatosan forog ebbe a részbe, körbe-körbe, és ezekkel a karokkal állítja be a sofőr, hogy mikor kapaszkodjon a kocsi a kötélbe, ami felhúzza. A tetejére. Jól esik. Itt lehet hallani, ahogy a kábel megy körbe-körbe az út alatt. Itt állok egy újabb híres San Franciscói helyen, ez a Lombard Street, San Franciscónak egy nagyon meredek, 8 hajtűkanyarból álló utcája, ami nagyon szépen be van ültetve virágokkal. És valóban nagyon meredek. Mindjárt fent vagyok. És az itt fentről a Lombard Street. Egy érdekesség, először nem találtam a buszmegállókat. Ott volt a térképen, én is ott voltam, ahol kellett volna lennie, de egyszerűen nem volt buszmegálló tábla, és később jöttem rá, hogy ilyen felfestések mutatják a patkán, hogy ez egy buszmegálló. És ennyi. Igen, jövőben úgy leszel profi mérnök, ha profin promptolsz. És itt a Trans-America Pyramid egy másik szögből. Emlékeztek a sztrájkoló dolgozókra, akiket első nap mutattam a Hilton Hotelnél? Képzeljétek, hogy nem csak annál a hotelnél, hanem az összes drága hotelnél tüntetnek magasabb fizetésért, és
már több mint egy hete 24 órában folyamatosan ütik a dobot, a hangos bemondóba ordibálnak és járnak körbe-körbe ezek az ott dolgozók. Egy része. Miközben laknak a hotelban, és ott a vendégeket zavarják, és így próbálják elérni, hogy magasabb fizetést kapjanak. Érdekesség, hogy láttam olyat, hogy például megállt ott előttük egy kukásautó, melyik éppen arra járt, és 5 percig ott állt, és ő is nyomta a dudát, és ezzel vállalt szolidaritást velük. Egy kicsit beszélek még a hajléktalanokról, mert ez a legszembetűnőbb különbség így más városokhoz képest, ahol eddig jártam. Mindenhol vannak, de itt elképesztő, hogy mennyien, és nem csak simán hajléktalanok, hanem hát gyakorlatilag a belvárosban, mint hogyha zombik között járnék, mint hogyha egy zombi filmben lennék, úgy érzem magam, több az öntudatlanul császkáló ember, mint a hétköznapi ember. És például, hogyha bemész egy boltba, ahol a reggelit is vásároltam kisboltba, ott hát egy kicsi boltot képzeljétek el, mondjuk egy negyede, mint egy Lidl, kb. Akkora területű, mint egy McDonald's, és azon a kis területen is 4 maszkos, fegyveres, golyóálló mellényes biztonsági őr van, akik ott folyamatosan járkálnak, illetve hogyha itt a közelben az utcára nyílik több színház is, ott is úgy néz ki, hogy a színház bejárata előtt 5-6 fegyveres biztonsági őr áll golyóálló mellényben, és ha valaki megérkezik a színházba, akkor, és kiszállnak a taxiból vagy a limuzinból, akkor őket kísérik át ott gyakorlatilag az úttest és a színház között egy járda szélességben. Egyébként a belvároson kívül nem azt mondom, hogy egyáltalán nem tapasztalom, mert ott is láttam zombikat sétálni, de azért nagyon ritka. És megérkeztem Kínába. Ha nem is oda, de ez a Chinatown, Észak-Amerika legnagyobb és legrégebbi kínai negyede itt San Franciscóban. Ha tetszett a videó, lájkold és iratkozz fel. És kezdem az utolsó teljes napot San Franciscóban. Ki akartam próbálni egy tipikus amerikai reggelit, úgyhogy eljöttem ide az egy sarokra lévő reggeliző helyre, ami az ígéret szerint
Itt a legjobb reggeli San Franciscóban, lássuk. Mint a filmekben. És azt hiszem, már meg is van a kalóriaadagom. Pancake, juharszirup, tojás, bacon. Na, lássuk. A palacsinta tészta az elég vastag. És ugye juharsziruppal nagyon édes. Nekem a tojás íze annyira nem megy hozzá. A bacon az finom, jól fogok lakni. Hát én nem tudom, hogy lehet ezt mindet megenni. Ennyi maradt, több nem megy. Hát én szeretem az édeset a sóssal együtt, de ez van nekem is egy picit sok volt. Nagyon-nagyon édes és nagyon-nagyon sós. Külön-külön finom volt, de együtt így fura. Hát ennyi pénzért nem sűrűn fogok ilyen reggelizőhelyekre járni. Összehasonlításképpen a tegnapi 2 banán és egy alma reggelim az kijön $3 a boltba, úgyhogy maradok ennél. Amiért megmutattam ezt a képet, hogy elmeséljem, hogy itt nagyon nagy divatja van, vagy hát szinte kötelező a borra való adásnak. Mindig mikor fizetsz, akkor kirakják eléd az automatát, és ott látszik, nem aprózzák el a legkisebb lehetőség, amit felajánl a rendszer, az 18%. Irány a metró. Emlékeztek a tegnap előtti Waymo önvezető autós videómra? Képzeljétek, tegnap kaptam tőlük egy e-mailt, hogy jöjjek el a központjukba. De sajnos nem azért küldték az e-mailt, mert látták a videómat, és hogy bemutassák nekem a központot, hanem azért, mert a nagy videózás közben ott felejtettem a Waymo-s tartaléktelefonomat a kocsiban, és ők megtalálták, úgyhogy küldtek egy QR kódot, és egy automatából át tudtam venni a telefonomat. A mai szakmai állomás a Microsoft AI Innovation Collab nevű szervezet, amit a Microsoft azért alapított, hogy cégek és kutatók velük együtt mesterséges intelligenciával támogatott megoldásokat fejlesztenek ki. És a tegnapi kínai negyed után jöjjön a japán negyed, aminek a főterét épp felújítják, úgyhogy nem sok minden látszik belőle. Itt készül az ebéd.
az asztalnál. Még egy érdekesség itt a napfényes Kaliforniából, amit nem gondoltam volna. Sehol nem látok napelemet. Egy házon, vagy nagy épületen, sehol. És ez itt már a Mission District negyed fő parkja, a Mission Dolores Park. És a kilátás gyönyörű. Ilyet se láttam még sehol. Ezek valódi terhes állatok, felboncolva és tartósítva. A Mission District, amely az 1776-ban épült Mission Dolores épületről kapta a nevét, latin-amerikai, mexikói gyökerekkel és hipster hangulattal rendelkezik. Az utcákat élénk színű falfestmények díszítik. Régies stílusú takobárok és élőzenés klubok keverednek a séfek által vezetett éttermekkel és kézműves koktélokat fogyasztó bárokkal. Emellett tetoválószalonok, ínyenc falatozók és a Dolores Park található itt. És ha már mexikói negyed, ebédre burritót ettem, pontosabban fogok enni. Gracias! Isteni volt a marha húsos avokádós burrito. Megmutatom kicsit az első szállodát. Itt el lehet ülni, könyvet olvasni a kandalló mellé. De van itt egy sokkal nagyobb kandalló is. Amerikaiak szerint vizet csak jéggel lehet inni, úgyhogy van ilyen jégautomata minden szinten a szállodában. A
A vizet meg itt lehet feltölteni szűrt vízzel. Van itt egy konditerem is, amit nem volt időm használni. Szóval ennyi volt San Francisco, remélem tetszett nektek, ha igen, akkor nyomjatok egy lájkot. Holnap indulok tovább a Szilíciumvölgybe. Hogyha érdekel titeket, hogy mi fog velem történni, akkor iratkozzatok fel a csatornára és kövessetek továbbra is. Sziasztok! És micsoda szerencse, hogy én nem váltam zombival. Vagy talán mégis. Sziasztok! Ma reggel elindultam San Franciscóból. Indulás előtt még a hajléktalanok bekerítettek és próbáltak maradásra bírni. De sikerült továbbállnom. Az autókölcsönzőbe a Halloween miatt Scooby-Doo jelmezbe öltözött autókölcsönzős hölgy annyira nincs képbe Európa földrajzával, mivel megkérdezte, hogy a Hungary a címembe az az utcanév. Szóval a következő 3 napra béreltem egy autót. Egy átlagos szürke autót. Ezt itt, igen. Egy jó kis Nissan, ez volt a legolcsóbb. Azt mondták, hogy nagyon kicsi, csak egy bőrönt fér bele. Ehhez képest mind a 4 csomagom benne van. És még van benne egy csomó hely is. Indulhat a túra. De azért, ha itt vagyok, akkor kipróbálom a Cybertruckot is. Cybertruckot vezetek. Hát ezt valamelyik tegnap. Azért nem teljesen igaz, hogy Cybertruckot vezetek, mert valójában az autó vezeti magát. Teljesen önállóan. Now your destination is on the left. Wow. Szóval ez itt a Cybertruck. Így lehet kinyitni az ajtaját. Elől. Hátul. Open Frank. Most kinyitottuk az elejét. Itt is van egy csomagtartó, ha a hátsó nem lenne elég. És itt a nagyobb pakolóhely. Szóval a Cybertruck teljesen önállóan vezeti magát. És ez itt már a Szilíciumvölgy, azon belül is Mountain View. És itt vagyok a Google-nél a Googleplex-ben. A gigantikus Googleplex a Google-nek a campusza, egy egész városrésznyi területen helyezkedik el, óriási zöld parkok között. A kereső óriás élen jár a mesterséges intelligencia fejlesztésében, ezért meglátogatom őket. Ez a maci érmékből van.
Több mint 160 000 pennyből készült a maci. Ez pedig itt már a Szilíciumvölgy másik fontos városa, Cupertino, és az Apple főhadiszállása. És ez itt még csak a Visitor Center. A főépület itt található mellette. Az Apple Park a világ egyik leginnovatívabb és ikonikus irodakomplexuma. A létesítményt sokan űrhajónak becézik a különleges, kör alakú építészeti kialakítása miatt. Maga Steve Jobs is részt vett a koncepció kidolgozásában. Az épület teljes alapterülete kb. 260 000 négyzetméter, közel 12 000 Apple alkalmazott dolgozik benne. Az Apple Park nem csak a dolgozók számára nyújt egyedi környezetet, hanem egy olyan építmény, amely példát mutat a fenntarthatóság és az innovatív irodai tervezés területén. Ez pedig itt már az Nvidia-nak a központja. Az Nvidia a világ első a mesterséges intelligencia csippek gyártásában. Nélkülük ez az utazásom se jöhetett volna létre. Így köszönöm a támogatást. Az Nvidia egy technológiai vállalat, amelyet 1993-ban alapítottak. Elsősorban grafikus processzorairól ismert, amelyek jelentős szerepet játszanak a mesterséges intelligencia alkalmazásokban. 2024. októberében az Nvidia megelőzte az Apple-t, és a világ egyik legértékesebb vállalatává vált. A képeken látható Nvidia Voyager épület építészetileg egyedülálló a világon, 2022-ben fejezték be. Az épület célja, hogy természetes fényt biztosítson, élő növényfalakkal és kertekkel erősítse a természet közelségét, valamint közösségi tereket alakítson ki a munkavállalók számára. És most Gaba kérésére megkóstolom, milyen egy eredeti amerikai McDonald's-os hamburger. Hát így néz ki itt egy Big Mac menü. Ránézésre hasonló, mint az otthoni. A sajt, mintha vastagabb lenne. Egyébként az ára az $13 volt, ami nagyjából 4800 forint. Most összehasonlításképpen Magyarországon 2000 forint, 2050 forint egy Big Mac menü. Tehát durva, majdnem 2,5-szeres az ár itt. Ízre pedig én a hamburgernél nem érzek különbséget a Big Macnél.
A sült krumpli az egy az egybe ugyanaz. A 0 kalóriás Dr. Peppert még nem ittam otthon, de olyan íze van, mint a sima Dr. Peppernek. És ez itt a szállásom a következő 2 napra. Sokkal nyugisabbnak tűnik, mint a San Franciscói hely. Van medence is, meg grill, de erre ma nem lesz idő. Na, lássuk a szobát. Oh. Nem rossz kis vityilló. Ez sokkal jobb, mint amire a képek alapján számítottam. Konyha is van. Gardrób. Ez igen. Halloween van, úgyhogy meg kell néznem, hogy ünneplik itt Amerikában a Halloween-t. Ez itt most a Winchester House, a fegyvermágnás özvegyének a háza. Gyerekek, ezt nem gondoltam volna. Halloween estéje, Amerika, este 7:30, és szinte semmi. Nothing. Kb. Minden 100. háznál van valami, úgy, mint például itt. Na de ahol van, ott azért komoly. De a nagy részénél semmi. Azért néhányat felkutatok nektek. Hát én még mindig nagyon meg vagyok lepődve. Fél órája autózok a városba, és elmondhatjuk, hogy nálunk Magyarországon, vagy legalábbis nálunk Pécelen sokkal több ház van feldíszítve Halloweenkor, mint itt Amerikában, San Joséban. Na, interneten rákeresve, és autópályán fél órát utazva végre találtam egy városrészt, ahol valójában tartják Halloween-t. Yes, I saw there were two.
Na, megnyugodtam, néhány helyen azért mégiscsak ünneplik Halloween-t itt Amerikában. Mára ennyit, remélem tetszett, ha igen, akkor nyomjatok egy lájkot, és otthon ilyenkor már elsője van, úgyhogy boldog névnapot, Marianka! Sziasztok! Sziasztok! Megérkeztem az utazásom legfontosabb szakmai állomására. Ez itt a Gen AI Summit. Ez a világ legnagyobb és legfontosabb mesterséges intelligencia kiállítása és konferenciája itt a Szilíciumvölgyben. Fontos bejelentések és bemutatók várhatóak, és rengeteget lehet tanulni, és szakmai üzleti kapcsolatokat kötni. This is machines can execute on this, and humans can understand it, and you can have this iteration and feedback loop. And so, what are some of the benefits? Those associations, because that's what you're joining. You're paying them to do certain things in terms of research. Then you can look each one of us up and do whatever you're. Várakozáson felüli volt, hogy mennyi pénzt öntenek ebbe az AI üzletbe. Itt voltak a befektetők, ígéretes startup vállalkozások után kutatva, több $100 millió fektetnek be havonta. Itt volt a sok cég, akik nem csak terméküket mutatták be, hanem a színpadon is hirdették állásaikat. Ugyanis annyi a munka, hogy nem találnak elég embert a csillagászati összegű fizetésekért sem. Nem volt ritka az évi $400 000 körüli vagy e feletti ajánlat, amit ha átszámoltak forintra, akkor havi 12,5 millió forintos nettó alapbérről beszélünk. Elképesztő. Én meg jól beparkoltam a kiállítás közepére a Cybertruckkal. Kevesen tudják, hogy a Tesla az autó, robot, napelem és energiatároló gyártás mellett mesterséges intelligenciát fejleszt, és tervezés alatt vannak épületgépészeti és okos otthon rendszerei is. Rengeteget tanultam és tapasztaltam ma, elképesztő lesz a jövő, már alig várom, hogy az utazásom után erről beszámoljak nektek. És itt a szálloda előtt a ludak, vagy nem tudom mik ezek, kelnek át az úton. Olyan veszélyesek? Mi lesz, ha jön egy autó? Ilyen hattyúszerűek ezek. Valószínűleg itt laknak a szálloda tavacskájában.
Ma este még be akartam menni a városba, San Joséba, de nagyon fáradt vagyok, ez most ki fog maradni. Tegnap este csak 4 órát aludtam, holnap pedig 7 óra autózás vár rám Los Angelesbe, úgyhogy inkább lefekszem ma időben. Sziasztok! Sziasztok! Este esett egy kis eső, de most már újra süt a nap. Egyébként itt az időjárás, hát reggel hűvös van, ilyen 7 fok körül, nappal pedig ilyen 20 fok körüli időjárás van. Ma tovább indulok, elhagyom a szállást. Nagyjából összefoglalva eddig az utat, ugye elindultam Pécserről, Münchenen keresztül San Franciscóba repültem, San Franciscóból jöttem ide tovább a Szilíciumvölgybe, és innen most autóval megyek tovább Los Angelesbe. Az út egyébként nagyjából ilyen 5,5 óra lenne, de megállok néhány helyen, illetve nem is azon az útvonalon megyek, tehát ez egy 7 órás út lesz nagyjából, mert az autópálya helyett inkább a tengerparti útvonalat választottam, úgyhogy a tengerparti útvonalat választottam, úgyhogy indulás. Beszélek egy kicsit itt a különbségekről a közlekedésben. Amúgy nagyon szeretek itt Kaliforniába autózgatni, nagyon sok széles, soksávos, például itt ez is. Az egyik dolog, amit itt láthattok, itt a belső sávban vannak ilyen felfestések. Ez azt jelenti, hogy ebbe a sávba csak olyan autó mehet, amiben legalább ketten ülnek. A másik dolog, hogy jobbra kanyarodni mindig lehet a kereszteződésekben. Mindig lehet, hogyha ezt egy tábla nem tiltja. Akkor is, hogyha piros előtted a lámpa, szétnézel, nem jön senki, jobbra kanyarodhatsz. A közlekedési táblák azok mások, de mindegyik egyértelműen felismerhető. És az utcákon sok helyen van a középső sáv, az egy ilyen sárga vonalak közé felfestett sáv, ami egyik irányhoz se tartozik, viszont mindkettő oldalról be lehet oda hajtani. Ez arra való, hogyha balra kell kanyarodnod, akkor ne tartsd fel a forgalmat, hanem beállsz ebbe a középső sávba, akármelyik irányból jössz, és akkor ott meg tudod várni, amíg balra tudsz kanyarodni. Ami nekem fura, sőt nagyon-nagyon zavaró, hogy a baloldali tükör sokkal közelebb mutatja az autókat, mint a jobb oldali. Nézzétek meg a baloldali tükörbe, milyen közel van ez az autó. A jobb oldaliban meg sokkal távolabb. És igazából a jobb oldali az olyan, mint nálunk Magyarországon megszokott, ez a baloldali meg ilyen nagyítós, vagy nem tudom milyen. És ez nagyon-nagyon zavaró nekem, tehát így sosem tudom, hogy mikor sorolhatok át itt bal oldalra, hogy egyszer balesetem lesz, akkor az emiatt, de hát próbálok nagyon figyelni. Egyébként az, hogy nem a fő autópályán megyek, hanem egy ilyen harmadrendű főúton, az itt azt jelenti, hogy ilyen 2x3 vagy 2x4 sávos út. mérföld per órával lehet menni az ilyen utakon, meg egyébként az autópályákon is, ami nagyjából ilyen 110 km per órának felel meg. Kettő és fél órája jövök, de ez út még nem volt az út mellett egy se, úgy látszik, hogy ehhez
be kell menni valamelyik városba. És a zenejátszmánynak szól. És megláttam az óceánt. Hajtson ki a jobboldali kijáraton. Majd forduljon balra. És ez itt Pismo Beach, népszerű nyaralóhely. San Francisco és Los Angeles között a Csendes-óceán partján. Kisváros. Ez a hely arról híres, hogy novembertől márciusig beköltöznek ide a pillangók, olyan, mint egy pillangóházban lennénk, rengeteg van a fákon. Hát már november eleje van, de úgy látszik, még nem költöztek be, nem nagyon. Láttam néhányat, de nem sokat. Azért belekok pár képet, hogy milyen lenne, ha itt lennének már. Egy mellékutcába sikerült megállni. Hát nem rossz kis sarok, mit gondoltak?
Santa Barbarában gyönyörű kertek vannak. Itt Santa Barbarán is van egy móló, de ez óriási. Erre már autóval is fel lehet hajtani. Ez itt a felhajtó a mólóra. Azt írja, ki kell próbálni a fish and chipsiket, tehát akkor legyen. A messzeségben meg ilyen tengeri olajfúró tornyok vannak. Ezt a földgáz vezeték kialakítást nálunk nem biztos, hogy átvenné a gázművek, elég veszélyesnek tűnik. Első tankolás, ez is kicsit más, mint nálunk. Csak egy ilyen kútfej van, és itt a gombbal kell kiválasztani, hogy melyik fajta üzemanyagot szeretnénk. Az ár egyébként $4,5 egy gallon. Ezt ha átszámoljuk, akkor 454 forint per liternek felel meg, tehát olcsóbb, mint otthon, ahol most ilyen 600 forint körül van egy liter. Na lássuk a szobát, azt mondták, hogy nagyobbat adnak, ugyanazért az árért, mert elfogyott a normál szoba. Hú, gyerekek! Na jó, a feliratkozók közül kisorsolok 3 személyt, akinek még itt van hely, és hogyha ma elindul, akkor még 4 napot tölthet itt velem. Nem rossz. Nem rossz. Ki van itt? Egy csomó híresség relikviája, eredeti aláírásokkal. Hát és van még itt tovább is, gondolom akkor az összes emeleten át. És átváltok tömegközlekedésre, városon belül praktikusabb és olcsóbb, úgyhogy szia autó! És hello busz! A reptéren kellett leadni a kocsit, innen megyek be a városba vissza. Épp letartóztatnak valakit, egy embert vagy 20-an.
Ez pedig itt a Los Angeles-i Union Station vasútállomás, de én innen metróval megyek tovább, nem vasúttal. Ez is a Union Station. Jól néz ki ez az állomás. Kívülről pedig így néz ki az állomás. Ez már ilyen dél-amerikai, latin-amerikai vonal. És irány a metró. Na ennyit mára, hogyha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, ha pedig érdekelnek a továbbiak, akkor iratkozzatok fel a csatornára. Én most belevetem magam a hollywoodi szombat éjszakába. Sziasztok, holnap találkozunk! Zoltan on Hollywood Boulevard. Who am I? My name is Flat Top. Zoltan, Hollywood Boulevard. Sziasztok! 8. nap. Tegnap este kicsit hosszúra nyúlt, úgyhogy amíg nem is tudom, mit fogok csinálni. Szerintem szétnézek a szállodában, utána pedig megnézem a listámat, hogy miket írtam föl magamnak, mit érdemes itt megnézni. De napot
itt ebbe a kisboltba veszek magamnak reggelit. Van a szállodának is egy ilyen reggelizője, de ez elég drága, úgyhogy maradok a gyümölcseimnél. Van itt egy kis medence is, szerintem ezt majd kipróbálom. Ez itt a főbejárat. És a szállodában bemutatott lenyűgöző mennyiségű plakátból, relikviákból bemutatok néhányat, tessék. Hollywoodon belül ingyenes az utazás, és ilyen tök szép tiszta új buszok vannak. A híres Hollywood feliratot nem lehet látni egyébként a Hollywood Boulevardról, hanem föl kell jönni a hegyekbe, például ide a Griffith Obszervatóriumba, és innen lehet megnézni, innen is jó távolról a híres feliratot. Közben megtudtam, hogy a tömegközlekedés nem mindig ingyenes, azért itt se, hanem most azért ingyenes, mert választások jönnek Amerikába. 5-én kedden lesznek a választások, de már több héttel előre le lehet adni előre a szavazatokat, hogyha valaki akarja, és hogy el tudj menni szavazni, ingyen van a tömegközlekedés mindenkinek, úgyhogy ez tök jó, nekem most spórolok vele egy csomó pénzt, köszönöm a támogatást, thank you USA! És ez itt már a Griffith Observatory, Hollywood felett számos híres film helyszíne. Többek között ide érkezett meg Arnold Schwarzenegger, a Terminátor. Látjátok? Ki áll ott? Igen, az én vagyok, de annak idején a Terminátor állt ugyanitt. És nézett le innen a városra. Ahogyan most én is nézek. És a mesterséges intelligencia korában lehet, hogy ez Skynet valóban öntudatra ébred? Hollywood Hills. És mögöttem Los Angeles belvárosa. És itt van maga a csillagvizsgáló. Watch out, mamas. Go over here this way. Bejöttem ide az obszervatóriumba, ez is ingyen van. És a napi Tesla, de ez nem az a Tesla. Ez pedig egy óriási inga. Itt a holdfázisok tanulmányozhatóak.
Így forog a föld a nap körül, felgyorsítva. Ott pedig a hold a föld körül. És a periódusos rendszer. Itt látható, hogy mekkora a mi napunk más csillagokhoz képest. Ez itt egy élő kép a napról. Ez meg itt, nem tudom mi. De jó hosszan megy. Itt a Saturnus. Itt pedig ide Kaliforniába lezuhant különböző meteoritok láthatóak. Ez mondjuk jó nagy. – 127 kg-os meteorit. A hold. És a hold egy darabja, ez egy valódi darab a holdból. Stars with your finger. If you went out to a darker sky, you could get a few more stars behind your finger. But what we did is we took the Palomar Observatory 40-inch telescope and they did a survey of the sky over 20 nights. Here, there's a comet up there. We even have Nem is igaz, hogy itt csak egészségtelen kajákat lehet enni. Ilyen kilátás mellett szinte mindegy is, hogy mit eszek. Ez itt a MacArthur Park. Nem is terveztem ide jönni, csak itt szállok át metrón. De most, hogy jobban körbenézek, nem is annyira az én környékem, inkább elhúzok innen. Ott árulják a füvet. Az itt ilyen fél illegális utcai piac lehet. De annyira nem biztató környék. Van itt minden. Annyira nem érzem itt magam biztonságban. Elvileg ott áll meg a buszom, de azt nem tudom, hogy. Mert ott vannak a sátrak. Ez itt a busz megálló. Szerencsére itt jön a busz. Hát megtanultam, hogy ha lehet, akkor inkább ne a MacArthur Parkba szálljak át. Ellenjárót is tegyétek. Teljesen jó környék, látjátok, nincsen szemét az út szélén. Ahol vagyok, az a Rodeo Drive, és Zsuzsamama, felismered? Ez az a szálloda, ahol a Micsoda nőben a Julia Roberts és a Richard Gere lakott. Nézd ki közelről. Elég egy drága környéknek tűnik, és
ez már itt a Rodeo Drive, a legdrágább luxus üzletekkel. Yeah? I pulled a Cybertruck with this board before. Yeah? Yeah. Wow. Meg úgy látom, hogy az élőállat szörmék ellen tüntetnek, hasonló módon, mint ahogy San Franciscóban bemutattam a hotel dolgozók tüntetését. It is not fashion! It's violence! It's not a huge code! It's violence! All your money! All your money!
vannak a Trumpos autók, és mindenki nyomja a dudát, akinek tetszik. Úgy látszik, sok a Trump szavazó. És ez itt már Beverly Hillsen, a Beverly Gardens Park. Ez itt a Beverly Hills-i városháza. Itt elég gyakori, hogy fontos emberek magánhelikopterjeikkel röpködnek fölöttünk. Pedig ilyen robotok szállítják ki a kaját. Zöld a lámpa, úgyhogy átmegy jó gyorsan. Ez tetszik. Arra van dolga, mint nekem, már egy ideje itt jön előttem. Lámpa nélküli kereszteződésen, és látja, mikor nem jön autó. Itt most lehet elakadt szegény. Megoldja. Megoldja, visszatolat, és megy tovább. Hollywood Hills lentről. Az érdekű info, Amerikában a WC használat az mindig ingyenes, és mindenhol van, minden WC-nél, meg máshol is ilyen ivókút, illetve ilyen flaska töltő, ami szintén ingyenes. Ez itt már a Sunset Boulevard, Sunset Street nevű szakasza, ami az éttermek, bárok és az éjszakai életnek a helyszíne, úgyhogy induljon a buli! De várjatok, még csak 5:30, és egyébként is vasárnap. Nincs itt semmiféle buli, de azért nézzünk szét. A Sunset Boulevardra visszajövök máskor, mert úgy látszik vasárnap semmi nincs nyitva. Itt pesgő éjszakai életről írtak az interneten, de senki nincs rajta kívül az utcán, turista, úgyhogy tovább állok. Szuper nap volt ez a mai. Jártam a csillagvizsgálónál, ahonnan láttam a Hollywood feliratot. Bemutattam nektek, hogy hol vásárolnak a leggazdagabbak, és bár nem terveztem, de a legszegényebbeket is láthattátok. Holnap folytatom Los Angelesbe, hogyha tetszett, akkor like, és hogyha érdekelnek a további videók, akkor iratkozz fel. Sziasztok! Sziasztok! Eljött a hétfő, úgyhogy ez megint egy komoly szakmai tanulós nap lesz rajta. A fenéket lesz az. Itt vagyok Los Angelesben, fedezzük fel a várost. Gyertek! És gyönyörű napunk van, ragyog a nap, meleg van,
holnap szerintem már rövidgatját veszek. A mai nap főleg tengerparti helyszíneken leszek, de útba esett itt egy érdekes állomás, és most napi Tesla rovatunk következik. Ez itt a Tesla Hollywood Diner, ami egy retro és egyben futurisztikus töltőállomás és étterem, ami most épül. Már látható a két mozivászon méretű óriási LED-fal. Jó nagyváros ez a Los Angeles, majdnem másfél órát buszoztam, ide értem a tengerpartra, pedig nem a város legtávolabbi pontjából jöttem, de azért volt, aki szórakoztasson a buszon. És ez itt a Santa Monica Pier, Santa Monica Beach. Úgy látom, ide érdemes volt eljönni. A látvány csodálatos, és egyben elkeserítő. Tallest member of the group, coming all the way from Colombia. Watch him. From Brazil. I never know what this guy's gonna do. He used to work at SeaWorld with the dolphins. I mean the seals. The more energy you give him, the better the tricks get. Let's go, let's go. Everybody clap, let's go. He needs your energy. Ladies, if your man can't do this, leave him. Oh, okay. I can't do that shit either. I'm out of luck, all right? Turn it up. They don't seem too impressed. What you got? Make some noise for Brazil! Great. Coming all the way from Kazakhstan. Don't worry, he's in full control. Let's go, let's go. Everybody clap, let's go. Go, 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 go. Oh my God. My God. Ladies, he's so flexible. He doesn't need a girlfriend. Everybody clap, let's go. T-Dot, let's go. It's about to get crazy as hell. Something you've never seen before. Oh my God. Oh no. Make some noise for Texas. Oh.
Itt már a Venice Beach, annak is a Muscle Beach nevű része, megmutatom miért hívják így. Sokan kérdeztétek, hogy milyen lett a tetkóm, amit a Mission Districtben, a mexikói negyedben csináltattam. Illetve sokan azt mondtátok, hogy nem hiszitek el, hogy valóban csináltattam. Tehát jelentem, valóban nincs tetkó, csak egy vicces videót csináltam, megbeszéltem ott a tetováló srácokkal, hogy csináljanak úgy, mintha tetoválást készítenének nekem, de valójában nem készült. És eljött a naplemente az óceánparton, de a nap még nem ért véget. Itt pedig úgy csinálok, mint hogyha selfie készülne rólam, de közben azt videózom, ahogy a füves szigit éppen csinálják a helyiek. Ami nem ritka itt ezen a környéken.
képet. Most ennyi volt mára, hogyha tetszett, nyomjatok egy lájkot, ha érdekelnek a továbbiak, iratkozzatok fel. A képek linkjét a leírásba találjátok, és itt vagyok még 2 napot, hogyha van valami ötletetek, javaslatotok, hogy mit nézzek meg Los Angelesben, akkor írjátok meg kommentben. Sziasztok! You ain't had your gun for them, you better keep your gun for me. Better keep your gun for both, better keep your gun for Sziasztok, magyarok! Ez az a szálloda, ahol sose használom a liftet, mert annyira érdekesek ezek a kiállított fényképek és relikviák. Sziasztok! Ma kicsit később indulok el, majdnem dél van. Sokat telefonálgattam délelőtt, illetve kicsit dolgozni is kellett, már mosni is kellett. Na de lássuk, mit tartogat nekünk a mai nap. Jó idő van, én is átváltottam rövidgatjára. Itt így ürítik a kutyákat. Ez a híres zenekiadónak az épülete, ami elvileg ilyen egymásra rakott lemezekre próbál hasonlítani. Visszajöttem ide a Hollywood Boulevardra, megnézem nappal is. Ez pedig itt a híres TCL Chinese Theatre, számos filmbemutató szokott itt lenni, illetve Oscar-díj átadások, és itt előtte található ez a tér, ahol a hírességeknek az aláírása, illetve kéz és láblenyomatai találhatóak. A Hollywood Walk of Fame a világ egyik legismertebb sétánya, amely Los Angelesben a Hollywood Boulevard és a Vine Street mentén húzódik. A csillagok a szórakoztatóipar legkiemelkedőbb szereplőit tisztelik meg. A csillagok 5 fő kategóriára oszlanak, amelyek az 5 ágú csillag közepén található ikonokkal különböztethetőek meg. Film, televízió, zene, rádió és színház. Több mint 2700 csillag található, köztük olyan hírességek neveivel, mint Marilyn Monroe, Elvis Presley, Michael Jackson, Walt Disney és még sokan mások. Az olyan ikonikus karakterek, mint Mickey Mouse és Godzilla is kaptak csillagot, mivel hozzájárultak a szórakoztatóiparhoz. Az új csillagok elhelyezésekor nyilvános ceremóniát tartanak, amelyre bárki elmehet, ezek az események népszerűek, és gyakran a csillagok maguk is részt vesznek rajta. És Marianka, csak neked, Backstreet Boys. És rögtön itt mellette az NSYNC. Ádi Peti, még van itt hely nektek is.
Sziasztok, Matyi és Vanessa vagyunk, itt találkoztunk az úriemberrel Los Angeles, Hollywood kellős közepén. A családnak szeretnénk csak annyit mondani, hogy nagyon hiányoztok, szeretünk titeket, de itt egy kicsit jobb. Puszi nektek! Hollywoodi metró megálló. Van az amerikai elnökválasztás napja, kicsit beszélek erről is. Mikor ti ezt nézitek, már valószínű tudjátok is, hogy Donald Trump vagy Kamala Harris nyerte meg a választást. Amiről én itt beszélni akarok, és nekem feltűnő, az az, hogyha én nem tudnám, hogy itt választások lesznek, akkor nekem ez itt fel se tűnne. Ugyanis otthonitól eltérően itt egyáltalán nincsenek ilyen plakátok, egy villanyoszlopon se láttam politikai hirdetést, óriás plakátokat is alig, igazából az egész kampány az csak a tévében meg az interneten megy. Tévében ott nagyon, mert például ilyen éttermekben, reggelizőhelyen ment a tévé, és folyamatosan erről szólt minden, de az utcán nulla, tehát egy ilyen Trumpos ilyen pavilont láttam San Franciscóban, meg egyet itt Hollywoodban, illetve amit bemutattam, láttam azokat a Trumpos autókat, de egyébként nulla. Ahol most vagyok, Kalifornia, az egy demokrata párt szavazó állam, évtizedek óta csak a demokrata párt nyert, és azt mondják, hogy ebben az államban biztosra vehető, hogy Kamala Harris fog nyerni. Lehet, hogy pont ezért nem kampányolnak itt annyira, csak a Trumpos aktivisták, mert Kamala Harris itt biztosra megy. And have a great day. The movie experience is here at the entertainment capital of LA, including many. We'll book a movie studio on the world famous studio tour, action-packed people, live shows and attractions, and we'll be shopping, dining, and entertainment. With deluxe recliner seats, laser projectors. Eljöttem a Universal Studiohoz. Universal Studios a Universal Pictures film forgalmazó és készítő vállalatnak hát eredetileg egy stúdiója volt itt, most már egy óriási szórakoztató parkká nőtte ki magát. Az Universal Pictures egyik legrégebbi és legnagyobb hollywoodi filmgyár. A parkba most nem megyek be, majd egyszer visszajövök a családdal. Egyébként is reggel érdemes lenne akkor érkezni, de korán. Viszont van itt mellett egy Universal City Walk-nak nevezett pláza vagy bevásárló utca. Azt olvastam, hogy itt is sok érdekes dolgot lehet látni, úgyhogy megnézem.
Most itt a sétáló utcában kevesen vannak, mert mindenki bent van a parkban, de estére, mikor bezár a park, akkor betúdul ide nagyjából 30-40 ezer ember, és megtölti itt az utcákat és az éttermeket. Mára ennyit, holnap újabb videóval jövök az utolsó Los Angeles-i napról. Sziasztok! Los Angelesben gyakran fordulnak elő földrengések, mivel a város a csendes-óceáni tűzgyűrű közelében San Andreas törésvonal mentén helyezkedik el. Los Angelesben a kisebb földrengések naponta is előfordulhatnak, míg nagyobb, érezhető földrengések évente néhány alkalommal tapasztalhatóak. A jelentős, pusztító földrengések ritkák, de az ilyen események valószínűsége is fennáll. Basszus. Sziasztok! Kezdjük a napot, vagy hát igazából már 1:30 van. A mai délelőtt is elment mindenféle ügyintézéssel, de most bejöttem ide Los Angelesnek a belvárosába, és megnézek néhány érdekes dolgot. Az első állomás a Grand Park. Szóval ez itt a Grand Park. Azt ne kérdezzétek, hogy valaki miért van itt fürdőruhába. Igazi fürdési lehetőséget nem látok. És arra megy a park egészen addig az épületig. Ami, mint most megnéztem, a Los Angeles-i városháza. Ez a környék egyébként itt biztonságosnak tűnik. A város az próbál küzdeni a bűnözés ellen. Van egy ilyen applikáció, amin rögtön jelentheted, hogyha valami gyanúsat észlelsz, illetve van telefonszám is erre. A metrón, illetve a buszokon minden megállóból való elindulás után bemondják, hogy kinek kell szólni, kit kell hívni, hogyha valami történik, és, vagy hogyha bármi gyanúsat látsz. És van erre egy ilyen kampány, szlogenjük, ez, hogyha valamit látsz, akkor szólj, ezt folyton hallani mindenfelé. Halljátok? Ez itt a Walt Disney Concert Hall.
Los Angeles belvárosában. Lenyűgöző és nagyon különleges épület minden oldalról. Nem spóroltak az anyaggal, több mint 15 000 négyzetméter rozsdamentes acél borítja az épületet. Ez pedig itt egy teljesen ingyenes múzeum, be is nézek, mi van itt. Legszívesebben hozzányúlnék, de nem szabad. Csak úgy levideózom, tök jó kis tér, és egyébként szinte senki nincs itt rajtam kívül. Igazi amerikai üzleti negyed hangulat. Ez pedig itt az Angels Flight Railway, ami arról híres, hogy ez a világ legrövidebb siklója. Ez itt pedig már a Grand Central Market, egy jó hangulatú piac, rengeteg étteremmel.
Ebédre egy japán étteremből választottam grillezett marhát. De finom volt ez a japán marha. Ha még maradnék itt Los Angelesbe, biztos, hogy minden nap ide jönnék ebédelni és kipróbálnám az összes éttermet. Nagyon, nagyon tetszik ez a hely. Na és a következő állomásig, látnivalóig nem kell messzire menni, hiszen itt van a Bradbury Building. A mi építészetéről írás. Óriási mennyiségű díszes kovácsolt vas található benne. Ahol most járok pedig az a japán városrész. Ez pedig itt az El Pueblo de Los Angeles, a mexikói negyed Los Angelesben. Los Angeles legrégebbi városrésze. Viva la Mexico! Mára ennyit, hogyha tetszett, akkor jöhet a like, és ha kíváncsiak vagytok a továbbiakra, akkor itt alul nyomjátok meg a feliratkozás gombot. Holnap Las Vegasba indulok tovább, az is biztos nagyon érdekes lesz. Sziasztok!
Ezt még megmutatom hazafele, miben botlottam. Egy híres hanglemezbolt. Óriási a választék bakelit lemezekből. Na és most elhagyom ezt a jó kis hollywoodi szállodát, amiről kiderült, képzeljétek, hogy magyar a tulajdonosa, Adlerék. Na és itt vagyok újra az autókölcsönzőbe. Papírokat elintéztem, aztán ide irányítottak, és mondták, hogy válasszam ki bármelyik autót itt. A kulcs benne van és vihetem. Ha már Amerikában vagyok, ezt a Chevrolet-t választottam. Na, szóval vele utazom át most a sivatagon, Las Vegasba, és ma este már le is adom. Onnan majd repülővel megyek tovább. Lombos Peti barátom ajánlására megálltam itt a SoFi stadionnál. Ez most a világ egyik legmodernebb stadionja, 2020-ban adták át, és akár 100 000 néző befogadására is képes. 2 NFL csapatnak az otthona, és itt rendezték a 2022-es Super Bowl-t. 5 milliárd dollárba került az építése, ez a 12,5-szerese a Puskás stadion építési költségeinek. Óriási átmérőjű oszlopok tartják a tetőt. Az egész egyébként felülről átlátszó és fedett, oldalról viszont nyitott, így jól szellőzik. Egyik sarkában van egy ilyen YouTube mozi, és erre van a küzdőtér. Tényleg elképesztő, köszi a tippet, Peti. Első hely a városból, ahol látom a Hollywood feliratot. Ez itt egy temető, csak a sírkövek fekszenek, úgyhogy kívülről mezőnek látszódik. Úton Las Vegasba. Húzzák maguk után az autót a nyaralók. Mi futott át előttem? Wow, ez jól néz ki. Csodálatos sivatagi képződmény. Ez a valami szaladt át előttem. Majdnem elütöttem, nem tudom mi ez. De sok van belőle. És lassan elhagyom Kalifornia államot, és áttérek Nevadába. Már itt vagyok a nevadai sivatagba, és egy nagyon különleges helyre jöttem. Ez itt a Calico szellemváros. Ez egy egykori bányászváros, ezüstöt bányáztak itt, 1881-ben nyílt meg a bánya, és az ezüst kimerülése után pedig egy elhagyatott szellemvárossá vált, ma pedig turista látványosság.
86 millió dollár értékű ezüstöt bányásztak ki innen. A hely állatvilága. Elég veszélyesnek tűnik. Közben köröznek a keselyük. Igazi vadnyugati hangulat. Egyébként most szinte üres a hely, de látszik, hogy sokan szoktak itt lenni, mert óriási parkolói vannak, és rengeteg bolt. Ha ránézünk Amerika térképére, azt láthatjuk, hogy Las Vegas az otthon Los Angeles mellett. Ja, hát csak itt olyan távolságok vannak, hogy ez egy 5 órás utazást jelent. Egyébként a belépő ide mindössze 8 dollár, kb. 3000 forint. Összehasonlításképpen egy tordosi élményfaluba, Western faluba otthon ennek a duplája az ár, és ott mindenért külön fizetsz, itt minden benne van az árba, a parkolás, a belépő, a kisvasút, minden. De hogy mondjam a másik oldalát, és nem minden ilyen olcsó azért itt Amerikában, mert például emlékeztek, voltam San Franciscóban a Winchester Ghost House előtt, oda 90 dollár volt a belépőjegy, úgyhogy azt inkább ki is hagytam. Írja meg valaki kommentbe, hogy mik ezek. Szegény Tesla, valószínűleg csapatták vele itt a sivatagi homokba. És a végtelen Sierra Nevada. Ez itt már a Mojave Nemzeti Park, egy indián rezervátum. Ez jól néz ki, ott még világos nappal van, itt meg már lement a nap a hegy mögé. Na, szerintem közeledek.
megérkeztem ide a híres Seven Rockshoz, a híres színes sziklákhoz. Csak rám sötétedett. De így néz neki. A Spare egy forradalmi szórakoztató helyszín Las Vegasban. 2023-ban nyitották meg, és azonnal hatalmas figyelmet keltett különleges formája és technológiai innovációi miatt. A Spare egy gigantikus gömb alakú építmény, amely közel 112 méter magas és 157 méter széles. Ez a világ legnagyobb gömb alakú épülete. A Spare külső felületét LED panelek borítják, amely több mint 580 000 négyzetméter területet fednek le. Ez lehetővé teszi, hogy lenyűgöző fénysókat és animációkat jelenítsenek meg rajta, így a gömb látványos kijelzőként is szolgál. Belül a világ legnagyobb, 16K-s felbontású LED képernyőjével rendelkezik, amely teljesen körülöli a nézőteret. Az audiovizuális élmény rendkívül magával ragadó, mintha a nézők teljesen elmerülnének a vetített képekben. Emellett egyedülálló akusztikai rendszerrel rendelkezik, nagyjából 18.600 ülőhelyet biztosít, építése több mint 2,3 milliárd dollárba került, így ez az egyik legdrágább szórakoztató helyszín a világon. Folyamatosan mennek a helikopterek, és megérkeztem Las Vegas-i szállásomba, az Excalibur hotelbe. Nézzük milyen. Hát itt a szálloda bejárata, és a szerény kis lobby a recepcióval. Majd még jobban körbe mutatom ezt nektek, de most vissza kell vinnem az autót a reptérre, a kölcsönzőbe. De valahol arra van a recepció. Gyors szoba csekkolás, 25. emeleten, 25.150-es szoba. Van itt egy jó kis fürdő, itt is jó nagy tükör van, a zuhanyzó. Itt egy kis gardrób. Ezek üldöznek engem a dupla francia ágyakkal. Egy személyre kértem itt is. Na és a kilátás se rossz. Az autóleadás is olyan egyszerű, csak megállok itt a sorba, körbenézik, lecsippantják, benne hagyom a kulcsot és mehetek. Semmi adminisztráció. Ráadásul elfelejtettem teli tankolni, most semmit sem tankoltam vele. Gyakorlatilag üres a tank, és azt mondták, hogy oké, hagyjam. Ez a Las Vegas-i reptér mellett egy külön épület, csak az autókölcsönzők pultjainak. Először azt hiszem, hogy ez maga a reptér. Sziasztok! Elég későn értem ide, majd holnap lesz egy egész napon, nem tudom nektek akkor Las Vegas-t. Most azért szétnézek csak itt a szállodában és a környékén. Hello Las Vegas! Hello Las Vegas! Megjött Rozsó! Time to party.
Valaki vesztett. Ne felejtsétek, a szerencsejáték rossz dolog, senkit se bíztatok rá, hosszú távon mindig a ház nyer. Én is most elvesztettem itt $15. Az éjszaka fáradalmait a szálloda medencéjének a partján, illetve a medencébe pihentem ki. Fura érzés így medencézés után átcsoszolni strandpucsba egy ilyen fényűző kaszinón. Most pedig indulás, felfedezem a régi Las Vegas-t. Itt van a híres Isten hozott a Mesés Las Vegasban tábla, és itt van a sor, akik a fotózkodásra várnak. Nekem jó lesz innen is egy fotó. Jákob Zoli, hogyha nézed ezt az adást, és jössz ide a magángépeddel, akkor nagyon közel tudsz parkolni a szállodákhoz. Na de ha valaki helikopterrel akar jönni, annak is van hely. Egyébként folyamatosan röpködnek a városnéző helikopterek. Olyan 30 000 forint körül van egy 15-20 perces kör. Magyarországon egyébként az 5-10-szeresért lehet menni helikopterezni. Percenként szállnak a repülők. Holnap egy ilyen géppel repülök majd Tampába. Ez megint pizzelle. Aztán ez nagyon közel van. Már ott jön a következő. Jönnek a gépek egymás után leszállni.
És az ifjú pár itt rendszeresen csinálnak esküvőket, vagy hát ilyen kamu esküvőket, Elvis Presley adja őket össze. Annyira hangosan szól kint a zene mindenhol, úgyhogy ide kellett bejönnöm elmondani. Tehát ez itt, ahol most vagyok, az óváros, a történelmi Las Vegas, onnan az egész indult a 30-as, 40-es években. Sokan nem tudják, hogy a Strip, ahol az óriási hotelek vannak, és most azt a részt hívják Las Vegasnak, az valójában nem is Las Vegashoz tartozik közigazgatásilag, de ettől függetlenül mindenki Las Vegasnak hívja. Ez a rész itt az eredeti rész, ahol a régi kaszinók és hotelok vannak. Egy időben kezdett ilyen feledésbe merülni, és most újra fölkapták, csináltak az utca fölé egy óriási LED égboltot, amin folyamatosan mennek a mindenféle reklámok, meg fénysók, illetve egy óriási kanopi pálya is van, az egész utca felett végig lehet csúszni. Ezek itt a régi játékgépek, azért vannak itt újak is. Gyerekkoromból ismert figura. Hát itt mindegy, hogy nappal vagy éjszaka van, egész nap megy a buli, de most menjünk vissza a stripre. Hát remélem sikerült visszaadni a hangulatot. Egyébként összehasonlításképpen itt ez a régi Las Vegas-i utca nagyjából egy olyan óra alatt bejárható. Viszont a strip, ahol a szállodák vannak, az nem egy utca, az egy város. Tehát az akkora, és annyi minden van ott, hogy én ahogy elnézem, egy hét alatt se tudnám bejárni az egészet. Ez még ugyanaz az utca, csak egy külsőbb, ilyen lefedetlen része. A stripen a szállodák valamilyen téma köré rendeződnek, olyan az építészetük, például ez itt a cirkusz, de található velencei és egyiptomi stílusú is, megmutatom őket.
És itt az egyik Trump torony. Onnan is ismerős ez a név. Ez itt a velencei hangulatú szálloda. Ahol persze minden műanyag habból van, de hát nem is az örökké valóságnak épülnek. Ezek elég sok az üres telek, ahol ilyen 40-50 év után lebontják ezeket a szállodákat, és teljesen új, modernebbeket építenek helyettük. Továbbra is Velencében. A velencei kaszinó. Azért ezeket valakinek meg kellett festenie. Mindegyik más. Megy az élő sportfogadás. És ha valaki itt akar, akkor nem csak kültéren, hanem beltéren is gondolázhat. Ez nem igazi ég. Már este van. Oh sole mio. Basszus gyerekek, ez majdnem akkora tér, mint az igazi Szent Márk tér. Így lazán bent a szállodában. Egy bevásárlóközpont egyébként. Minden szállodában van bevásárlóközpont, mozi, óriási színházterem, kaszinó, legalább 2-3 emeleten. És ilyen szállodákból van itt rengeteg. Több ezer szobával. Minden terasz, ablak, a felső szinten csak dekoráció, nem valódi. Ebben a boltban vásárolt annak idején Michael Jackson is. A Cézár Palace szálloda, meg ez is az, meg még ez is az, meg ott még arra még az is az. Azért az megnyugtató, hogy a helyi rendőrség vigyáz ránk. Igen. Hidromasszázs. Bent az ember vízsugár masszírozza. És ez itt a Bellagio szálloda szökőkútja. Vagy ez a Bellagio szökőkútja? Ja nem, bocsánat. Ez a Bellagio szökőkút.
Sziasztok! Keresek gyorsan valami reggelit, aztán kicsekkolás és irány a rep. Ezek már reggel fél 9-kor is itt nyomják a játékot. Nézzétek, még a reptéren is kaszinó van. Uberrel jöttem ide a reptérre, és a csomagfeladónál a néni nagyon örült nekem, azt mondta, hogy még soha életében nem fogott a kezébe magyar útlevelet. Itt is a reptéren belül, sőt a terminálon belül, az egyes kapuk között ilyen kis vasutakkal kell menni. Sikerült elérnem a gépet. Ez a mai videó lehet, hogy rövidebb lesz, vagy össze lesz vonva több nap, mert az utazáson kívül most nem nagyon fog más történni. Nagyjából 4,5 óra lesz az út Las Vegasból Tampába. Tampa az Floridában található, tehát a nyugati partról áttérek a keleti partra, és közben átutazok több időzónát, 3 órával korábban, nem, 3 órával később lesz ott, mint itt. A tampai reptér halai. Estére megérkeztem ide Floridába, Tampába. Ez itt már a szállás. Egy egyszerű kis, ilyen tipikus amerikai, körbe a két szinten a szobák, egy kis medence középen, és itt a szoba. A Vegasban nem robbantottam bankot, úgyhogy ez nem egy óriási szoba, csak egy francia ágy van. Bár ez lehet, hogy átalakítható. Nem tudom. És akkor erre van a fürdőszoba, gardrób. Meg egy kis konyhaszerű. Hát ennyi. 4 éjszakát leszek itt. Meleg van. Most este is 25 fok. Sziasztok! Most már vasárnap van. Erről a 2 napról egy videót csinálok, mert a tegnapi nap az igazából elment az utazással. 4,5 óra volt a repülő, de 2 órával előtte kint kell lenni a reptéren, plusz 3 óra időeltolódás, meg ebéd, vacsora, úgyhogy elment az egész nap. Mai nap nagy részét meg pihenéssel töltöttem, mert eléggé intenzív volt ez a 2 hét eddig, a sok utazás, városnézés. Las Vegas meg nagyon intenzív volt, úgyhogy most nagy részt pihentem. Délben elmentem egy jó étterembe, ahol egyébként tegnap este is vacsoráztam, pont ott van a szállodával szemben, egy kicsi étterem, de nagyon szuper hely. Úgyhogy a mai napot lazára veszem, sétálok itt a környéken, megnézem, hogy laknak itt Tampában az amerikaiak. Elmegyek bevásárolni, illetve majd este kipróbálom a szálloda medencéjét. Berakok ide néhány képet, amiket séta közben fényképeztem. Ma Amerika egy másik oldalát mutatom meg, nem a nagyvárosit, hanem a kertvárosit. Tampáról azt kell tudni, hogy Florida második legnagyobb városa agglomerációval együtt, önmagában 400 000 fős, de agglomerációval együtt 2,7 millió ember lakik itt. Nagyrészt télen. Ugye ez egy déli állam, és nagyon sokan azt csinálják, hogy északról télre ide költöznek. Illetve, mint egész Floridában, nagyon sok nyugdíjas költözik ide, így a nyugdíjas évekre, melegebb égtájra költöznek. Egyébként tényleg meleg van, itt november 10-e van, és 31 fok van, így most délután, és, de hozzá 90%-os páratartalom, úgyhogy sokkal meregebbnek érezni
igazi izzasztó forróság. Minden városnak, ahol eddig voltam, teljesen más a hangulata. Los Angelesbe, ott az egy nagyváros, nyüzsgő nagyváros, és a hollywoodi rész az turista paradicsom. Las Vegas, ahol a legtöbb amerikai egy évben egyszer-kétszer ellátogat néhány napra, és teljesen elengedik magukat. Sokan magukból kikelve buliznak itt, sokan kaszinóznak. Tampának ez a része legalábbis egy nagyon nyugodt terület. Ahogy itt elnézem, ez itt kb. Az amerikai álom. Nagyon szép házak, közel a tenger, és olyanra van megcsinálva a partszakasz, hogy a legtöbb házhoz tartozik saját part is. Itt is, ahol járok most végig, itt van a házak mögött az óceán, de nem is lehet látni nagyon innen, majd keresek olyan helyet, ahol azért lehet. És ez mindegy privát partszakasz, kis csónakjaikkal, hajóikkal ki tudnak kötni a saját házukhoz. Ebben a városban azt tapasztalom, hogy az emberek elég jómódúak, mindenki vidám, felszabadult. Az étteremben is tegnap este tényleg mindenki nevetgélve beszélget, látszik, hogy lazák, nem stresszelnek semmin. Nekem is többen így oda köszöntek, megkérdezték, hogy vagyok. A pincérek is hosszan elbeszélgetnek, nevetgélve az emberekkel. Úgyhogy ez egy jó hely, jól lehet itt élni. Tampában egyébként nincs olyan nagyon sok turista látványosság, inkább csak pihenni járnak ide az emberek, dolgozni, illetve élvezni a tengert, az óceánt. Úgyhogy lehetséges, hogy a következő 2 napról is majd egy közös videót fogok készíteni. Nézzétek meg ezt a fát! Gyönyörű és óriási. Én azért akartam mindenképp ide jönni Tampába, mert van itt 2 építőipari cég, aki ilyen mesterséges intelligencia fejlesztésekkel foglalkozik. Vannak nagyon érdekes megoldásaik, és egy kedden megyek hozzájuk egy bemutatkozóra. Több hurikán is érintette ezt a környéket idén. Nincs egy hónapja, hogy itt volt az óriási Milton hurrikán, és azt kell mondjam, hogy semmi nyoma, legalábbis eddig, amit én láttam. Én nem mondanám meg, hogy itt volt hurrikán. A járdaépítés itt nem éppen valami konzekvens, nézzétek, itt van járda, itt vége, ott megint van, és itt a szembe oldalon is itt van. Itt már nincs, vagy az úton megyek, vagy folyamatosan jobbra-balra megyek át a járdákra. Itt mutatok közben azért nektek képeket, hogy milyen házikók vannak errefelé. Ilyen nyugodt utcák. Igen, itt azért néhány helyen lehet, hogy ezek a hurrikán nyomai. Itt valószínűleg a nagy szélbe leszakadtak ezek az ágak, és azért vannak ide kirakva, hogy majd elvigyék őket. És ott egy mókus. Szia mókus. Gyíkok is vannak, sok gyík. Meg ilyen apró szúnyogok. Na, valami ilyesmiben el lehetne itt térdegélni. De van sok szép. Na tessék, itt is vége. Ez biztos olyan szegény, hogy nincs pénze járdát építeni. Az utcák egyébként tiszták, de teljesen kihaltak. Az autók itt vannak, valószínűleg itthon vannak, vasárnap van. Egy-két gyerek biciklizik az utcán, de amúgy semmi mozgás. Amerikai
kertvárosi hangulat. Ennél a háznál látszik, hogy valóban ott az óceán egy ága az utca végébe, és itt a szembeháznál látszik is egy, hát nem kicsi, 3 motoros hajó. Tyúkokra viszont nem számítottam itt. Nem is tudom, ma volt már Tesla? Tessék. Igen, itt néhány helyen még látszik, hogy járt a hurikán. Ezen a részen ilyen ár is volt, kiöntött ide az óceán, és rengeteg dolgot nem a szél tett tönkre, hanem a sós víz. Hát ilyenekben élnek itt a családok, és hátul pedig ott a kikötő a hajóknak. Ez igazi mókus? Ahó. Igen. Majd itt az utca végén ki tudtam jönni, és meg tudom mutatni nektek, hogy is néz ki itt a hátsó kert a saját mólóval, hajóval, minden háznál. És akkor az egyik utca az mindig aszfalt, a következő utca az óceán. Előbb egyébként itt jöttek ki éppen 2 jetskivel. Az utca végén ilyen pelikánfélék pihennek. Hiedősek. És elrepülnek a naplementébe. Ez itt egy másik vízi utca. Egyszerű kis faházikó, de medencével, hajóval. Jó, annak ki megteheti, hogy télire leköltözzön ide. Ez is ilyen tipikus amerikai, ez az utcák végén a kör alakú megforduló. És itt vegyesen egymás mellett megtalálhatók az ilyen pici, egyszerű és az óriási nagy házak. És sok helyen látni ilyen szúnyogháló épületet, ami a medencéket veszi körül. Azt egy ember. Nagyon beszédes kedvében van ez a mókus. Olyan óriás fák vannak itt, mint a Margit-szigeten. Akkor ilyen középen elválasztott szélesebb utakkal szedik össze a kis utcákat, de hát itt sincs nagy forgalom. Mit tesznek itt az ivóvízben? Mindenki mosolyog, mindenki vigyorog, még a takarítónő is dalolgatva most föl. Visszaértem a szállásra, a nap az itt a medencébe fog véget érni mögöttem, illetve majd a videóvágással. Hogyha tetszett, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Sziasztok! És készül a reggelire a
palacsinta készítő automatában. Gyerekek, mik vannak? Sziasztok! Üdvözöllek titeket a napfényes Tampából. A napot itt a tampai Riverwalkon kezdem. Ez a folyó szélén, a folyó fölött végighúzódó gyalogos járda, ami 4 km hosszan megy keresztül a városon. Az amerikaiak mindent kiírnak, például minden híthoz kiírják, hogy ne ugorj be a vízbe, ha nem tudnád. Igen, itt lehetett hallani, az úr azt mondta, hogy boldog veterán napot, ugyanis itt november 11-én nem a Márton napot tartják, hanem a Veterans Day, veteránok napját. Ez egy szövetségi ünnep, az egész USA-ban szabadnap. November 11 az első világháború lezárásának napja, korábban ez ennek az ünnepe volt, később pedig minden veteránnak az ünnepe lett. Ilyenkor különböző rendezvényeket tartanak, például nagy felvonulásokat, illetve ételosztásokat a szegényebb veteránoknak, de az idei nagy felvonulás itt Tampában elmarad a hurrikán miatt.
Ezek ilyen hurikántól védő ablak takarások, még sok helyen fent vannak. És ez itt már Ybor Citynek a bejárata, ez Tampa, kubai gyökerekkel rendelkező történelmi negyede. Cisco out here to visit Ybor City, and what a great place. Thank you. All right. Van egy átlagosnál jobb, de nem profi selfie bot a kezemben, már rögtön youtubernek néznek és szerepelni szeretnének. Ybor City a szivargyártásról híres. Annak idején 3000 szivargyártó dolgozott itt, és még most is van jó néhány. Most jöttem ki a kórházból, a sürgősségiről. Rossz helyen szálltam le a buszról, aztán megnéztem ezt a kórházat. De most nem megyek tovább. Itt ezt az épületet ilyenekkel védik meg, vagy védték meg a kiöntött óceántól. Még a tegnapi videóhoz érdekességként annyit, hogy megnéztem, hogy mennyibe kerülnek azok a házikók ott a környéken, ahol jártam. És hát a legegyszerűbbek azok ilyen 500 millió forint, és az ilyen nagyobb átlagosak azok ilyen 3 milliárd forintos áron vannak. Na hát mára ennyit, most már vár a medence, jól fog esni így a forró nap után. Imádom ezt a várost. Mindenki kedves, boldog, gondtalan, nincsenek hajléktalanok, nincs bűnözés, és minden városrésznek megvan az egyedi, csodálatos hangulata. Tetszik. Hogyha nektek is tetszett, nyomjatok egy lájkot, és továbbiakra is kíváncsiak vagytok, akkor iratkozzatok fel a csatornára. Sziasztok! Sziasztok! A mai nap elment a tanulással, mesterséges intelligenciát fejlesztő cégeknél voltam. Nagyon sok érdekes dolgot hallottam, majd a
utam végén csinálok egy ilyen szakmai összefoglalót, hogyha hazaértem, és akkor részletesen beszámolok ezekről, de azért most még itt gyorsan elmondom, hogy azért néhány félelmetes dolgot is hallottam, legalábbis olyat, ami nekem az. Egyre többet hallani a zero coding mellett a zero engineering kifejezést, ezt így ízlelgessük, zero engineering. Ezek itt azon dolgoznak, és az a céljuk, hogy a mesterséges intelligencia segítségével először csak nagyon megkönnyítsék, és később pedig teljesen kiváltsák az emberi mérnöki munkának a szükségességét. A céljuk az, hogy minimális emberi beavatkozással, vagy akár anélkül tervezzenek és üzemeltessenek épületeket, illetve nem csak arról van szó, hanem géptervezésről is. Az elképzelésük szerint a jövőben rendkívül olcsó és rendkívül gyors lesz egy épület megtervezése, akár sok variáció elkészülhet perceken belül, költségvetéssel és teljes műszaki kidolgozottsággal. Úgyhogy ezek után eléggé elgondolkodtató, hogy mit javasoljunk a gyerekeinknek, hogy mit tanuljanak, mert nyelvtudásra már nem lesz szükség, élőbe fordít mindent a mesterséges intelligencia, programozásra, nyelvtanulásra nem lesz szükség, mert elég, ha tudsz egy emberi nyelvet, az alapján elmagyarázod az AI-nak, és mindent megtervez. Azt mondja mindenki, hogy 5 év múlva egy programnyelv tudása az annyira lesz hasznos, mint hogyha most lyukkártyán tudnál programozni, és akkor most úgy tűnik, hogy a mérnöki munka is felesleges lesz. A fizikai munkára megjönnek a robotok, úgyhogy kérdés, hogy egyáltalán szükséges lesz a jövőbe nekünk dolgozni. Hát nem tudom, mit érdemes tanulni. Remélem az utam végére rájövök, és el tudom nektek majd mesélni. És itt most álljunk meg egy pillanatra. Képzeljétek, Rozsó el tudja mondani ezt a szöveget a mesterséges intelligencia segítségével akár kínaiul is. 他们在这里工作，他们的目标是首先使用人工智能，让它变得非常简单，然后完全取代对人类工程的需求。 Vagy akár olaszul. Stanno lavorando qui e il loro obiettivo è quello di utilizzare l'intelligenza artificiale per renderlo prima molto semplice e poi sostituire completamente la necessità dell'ingegneria umana. És a tanulás után ide a kikötőbe jöttem, ahol azt olvastam, hogy elég jó étkezési lehetőségek lesznek.
mesélek egy kicsit, most van időm hazafelé. Hogyha Tampába jönnétek város nézni, akkor érdemes meggondolni, hogy autót béreltek, vagy tömegközlekedtek. Én a tömegközlekedést választottam. Az eddigi összes nagyvárosban ez nagyon jól működött. Itt annyira nem, mert szinte mindenki autóval jár. A buszok nagyon ritkán járnak, tehát mennek mindenhova buszok, de ilyen 60-70-80 perccel követik egymást, ilyen ritkán járnak, és még így is alig ülnek emberek a buszon, úgyhogy ezzel elég sok időt lehet elveszteni. Nekem is többször volt, hogy úgy jött ki, hogy ilyen 30-40 perceket kellett várnom a busz csatlakozásra. Metró az nincs, villamost azt láttam. Viszont az ára az nem mindegy. Egy 3 napos buszbérlet itt, ami a teljes városban tömegközlekedésre 3 napig jó, az 4400 forint. Hogyha autót béreltek 3 napra ugyanígy, az nagyjából 160 000 forint az autóbérlés, és akkor még arra jön a biztosítás, a parkolási díjak és a benzin. Tehát ha van időtök, sokkal jobban megéri tömegközlekedni. Vagy utazhattok Uberrel, akkor úgy számoltam, ilyen 30-40 000 forintra jött volna ki a 3 nap. Szóval az egyik ilyen buszmegállós várakozásom közben beszélgettem egy bácsival. Először is nagyon megörült, azt mondja, hogy még sose találkozott olyan emberrel, akinek a keresztneve Z-vel kezdődik. Úgyhogy sokszor elismételte a nevemet, miután bemutatkoztam. Ő egyébként azt mesélte, hogy ő Egyiptomból érkezett 17 éve, egy olyan vízummal, ami 2 évig érvényes, de azóta is itt van, tehát már 15 éve illegálisan. Azt mondta egyébként, hogy semmi problémája nincs ebből, tud dolgozni építkezésen. Arra kell figyelnie, hogy ne csináljon semmi olyat, amiért megállítják a rendőrök, például gyorshajtás, mert akkor, ha ellenőrzik, akkor kitoloncolhatják az országból, de 15 év alatt nem volt semmi problémája. Nekem is ajánlgatta, hogyha tetszik itt, akkor maradjak, de mondtam neki, hogy engem várnak otthon, és biztos, hogy hazamegyek. Na mára ennyit, hogyha tetszett, akkor like, megosztás, feliratkozás. Holnap irány Miami Beach. Sziasztok! それだけなら気に入ったならいいね、共有、購読することができます。明日はマイアミビーチへ。こんにちは。És a mai nap elindulok Tampából, átszelem Floridát, egészen Miami Beachig megyek, és ehhez szükségem van egy autóra, úgyhogy ezt a Mazdát béreltem ki. Az első megállóm Miami felé, Sarasotában van, még egy órára vagyok így Tampától, és ez egy óceánparti város, ahol van egy múzeum, Ringling vagy Wrangling múzeum a neve, aminek van egy gyönyörű botanikus kertje. Mindjárt ezt a kertet fogom megnézni. Még csak a parkolóban vagyok, de már ez érdekesít, mert ez egy ilyen bambusz-szerű növény, olyan a törzse, mint a bambusznak, de pálmalevelei vannak. De van itt igazi bambusz is, igazi óriási, nagyon vastag törzsel.
Fák lógnak. Nézzétek meg ezt a fát. Vagy ez több fa? A banyánfa a trópusi fügefák nemzetségébe tartozó fa, amely különösen Dél-Ázsiában, például Indiában őshonos. Ez a fa az egyik legnagyobb és leglátványosabb fa a világon, amely különleges növekedési szokásairól híres, gyökerei nem csak a talajban, hanem a levegőben is fejlődhetnek. Az ágakból gyökérlábak ereszkednek le a földre, amelyek végül gyökerekké fejlődnek, és támasztékot nyújtanak az ágaknak. Ennek köszönhetően a banyánfa óriási, ernyőszerű lombkoronát hozhat létre, és egy fa akár egész ligethez hasonló formát is ölthet. A banyánfák különösen nagy spirituális jelentőséggel bírnak Indiában, ahol gyakran szent fának tekintik őket, és különböző vallási és kulturális rituálék részei. Ez a különleges fafaja, folytófügék, közé tartozik, a barátságtalan név a kannibál életformából ered, a banyánfa kezdetben más fára kapaszkodik fel csemeteként, vagy leereszkedik róla. Amikor a fa magja beérik, szó szerint elfogyasztja a gazdafát, elburjánzik és maga is kialakítja a saját törzsét. A fa légzőgyökérrel és terjedelmes ágakkal rendelkezik, amelyek messzire, akár 200 méter távolságba is elérhetnek. Ha ezek megfelelő helyet találnak, önálló törzset növesztenek. Ennek a fának a magassága akár 30 méter is lehet. Mivel pedig a fa gyökerei rugalmasak, így szinte másznak, hogy napfényt és tápanyagot találjanak maguknak. Hogy mindegyik oszlop másmilyen, de van meg faragva. Sarasotában vagyok, úgy látom, hogy ezt a várost sokkal jobban érintette a hurrikán. Itt útközben nem nagyon tudtam videózni, de láttam óriási kidőlt fákat, mint itt is a maradványa. Láttam nagyon sok kupacokba összehordott törmelékeket házakból, illetve növényekből. Láttam villanyoszlopokat kidőlve, illetve ilyen óriási autóméretű hotelnévtáblákat kidőlve, széttörve,
de a legdurvább, amit láttam, az egy partra vetett vitorlás, ami egész messzi volt a parttól, az oldalára dőlve és összetörve. Ide hordják a törmeléket. És ez még mindig ugyanaz a város, de ez itt a fehér homokos tengerpart. Ők így várják a karácsonyt. Rendkívül apró, ilyen púderszerű a homok. Ez is még itt Siesta Key Beach, de a part egy része az nem homokos, hanem ilyen kagylókkal van teli. De mezitláb sétálnak rajta. Mutatom az első szállást Miamiba, ez egy kis apartman, de nagyon jó helyen van, közel a tengerparthoz. Csak néhány apartman, lakás van itt ebbe, és egy spanyol néni, pontosabban hát nem spanyol, csak spanyolul tudó néni adta ki, úgyhogy úgy tudtunk itt beszélgetni, hogy a Google fordító segítségével, mert nem tud angolul. Sziasztok! Üdvözöllek titeket Miami Beachről. A tegnapi utazás elég fárasztó volt, és későn feküdtem le. Úgyhogy ma délelőtt pihentem, tanultam egy kicsit, délután pedig végre kipróbáltam az óceánt, fürödtem benne egy nagyot, úsztam, ugráltam a hullámokban, szuper volt. Most pedig elindulok és felfedezem itt a nyaraló részt. Miami Beach az nagyjából 15 km hosszú homokos tengerpart, de ezen a részen felül is folytatódik a part több mint 100 km hosszan. Az a terv, hogy most én innen elsétálok a központi részre, ami az Ocean Drive. Ez hát olyan 6 mérföld, nagyjából 10 km, úgyhogy egy olyan 2 órás séta lesz, de biztos érdekes lesz. A strandon a sok szálloda ellenére egyébként aránylag kevesen vannak. Most már megy le a nap, de amikor én ilyen délután 2-3 felé fürödtem, akkor is nagyjából ennyien voltak, sőt lehet még ennyien se. Annak ellenére, hogy strandidő van, tehát 30 fok és 27 fokos a víz, tökéletes strandidő, még sincs tömeg. Amikor úsztam a vízbe, egy ilyen nagy fekete ány közeledett hozzám, attól féltem, hogy egy cápa. Még láttam, hogy innen a teraszról az őr is kinézett egy távcsővel, de aztán mutatta, hogy nincsen semmi baj, nem cápa volt. Egyébként utána olvastam, nem kell félni, évente 1-2 cápatámadásnál nem fordul több elő ezen a részen. A homokos partot végig egy ilyen növénysor, elég széles növénysor választja el a partot ettől a sétánytól.
ami itt a szállodák mögött húzódik. Ez egy ilyen széles út, ahol lehet sétálni, biciklizni, görkorizni, ki is használják az emberek. És akkor ezen túl arra van a sétáló utca az üzletekkel, éttermekkel, bárokkal. Sokan ajánlottátok, hogy ha Amerikába járok, akkor hamburgerezőnek próbáljam ki a Five Guys-t, mert ugye az milyen jó, milyen finom. Ki is fogom próbálni, még nem tettem, van egyébként ebbe az utcában is egy Five Guys. Viszont most én is ajánlok valamit hamburgerezőnek, ez a Burger Fi nevű hely. Ez is egy lánc, én nem itt tettem benne, hanem Tampában, és azért nagyon különleges, mert vannak wagyu marhahúsból készült ételek. Én megkóstoltam a wagyu húsból készült hamburgert, és azt kell mondjam, hogy életem legfinomabb hamburgere volt. A wagyu marhahús, hogyha valaki nem ismerné, ez a legmagasabb minőségű japán marhahús. Eddig egyszer volt szerencsém ilyet enni Magyarországon, steak formájában. Itt viszont hamburgerként árulják, és meg lehet venni egy hamburgerezőben. Azt kell mondjam, hogy tényleg más íze van a húsnak, nagyon finom. Ha lehetőségetek lesz, elpróbáljátok ki. És nem árulnak semmi genetikailag módosítottat, illetve semmi se fagyasztott alapanyagból készül, minden zöldség friss. És nem csak az embereknek, hanem a kutyáknak is van itatójuk. Ott a pálmafák mögött van az óceán, de hogyha kijövünk ide egy utcával kintebb, akkor itt is van víz, mert ilyen víznyelvek nyúlnak be a szárazföldbe, és még mögött is van egy nagy öböl, megmutatom térképen, úgyhogy mindenfele víz. Egyébként ez a rész itt nincsen lezsilipelve, tehát itt Miamiba a tengerszint feletti magasság, mint látjátok, nagyjából 30 centi. Tehát ha itt jégsapkaolvadás lesz, akkor Miami Beachnek annyi. Még messze vagyok a központtól, ez egy külsőbb kikötő, egyszerűbb hajókkal. Don't wanna
Ez itt már az Ocean Drive, a Miami Beachnek a központi része. Ez az épület itt a Versace villa. Gianni Versace divattervezőnek volt a villája ez, és itt ezen a lépcsőn ölték meg 1997-ben, mikor hazajött újságvásárlásból. Egy sorozatgyilkos hátba lőtte, és meghalt. Ahogy én elnézem, nem sokban különbözik egy olasz vagy egy horvát tengerparti étteremövezettől. Mondjuk annyiba különbözik, hogy ott ritkán látok karácsonyi dekorációt. Meg ilyen autókat. Mára ennyit. Megmondom őszintén, én az Ocean Drive-tól azért kicsit többet vártam, de mondjuk Las Vegas után nehéz újat mutatni. Azt igazából szerintem nem lehet felülmúlni. Majd azért visszanézek szombat este, hát ha akkor nagyobb buli van itt. Ha nem láttátok a Las Vegas-i 2 részt, akkor azt nézzétek meg mindenképp. Mára ennyit. Sziasztok! Sziasztok! Túl vagyok a délelőtti úszkáláson, ma nem voltak olyan nagy hullámok, picit többen voltak a parton, de még így is rengeteg hely volt. És most bejöttem ide a sétányra, a Miami Beachre, és felfedezem azt a részét, amit még tegnap nem láttam. Itt szálltam le a buszról, egy jó kis parknak tűnik. Egyébként tisztaság van mindenhol, rendben van minden tartva. Takarít is a bácsi, hogy legyen tisztaság. Na és szándékosan jól kiéhezve megérkeztem a Five Guys-ba, úgyhogy most kipróbálom. Hi. Ezek az éttermek egyébként magántulajdonban vannak, franchise rendszerben. Itt konkrétan ennek az étteremnek a tulajdonosa nem Ed Sheeran, hanem Shaquille O'Neal. Abban is különbözik ez az étterem a McDonald's-tól, illetve Burger King-től vagy hasonlóktól, hogy itt minden alapanyag friss. Tehát a krumpli, a zöldségek azok nem fagyasztottak. Itt az étteremben aznap vágják föl és sütik meg a krumplit, illetve a húst is friss alapanyagokból itt a helyszínen gyúrják és sütik ki. És a burgereket itt magadnak választhatod ki. Nincsenek konkrét előre elkészített különböző fantázia nevű burgerek, hanem te mondod meg, hogy mit kérsz bele, és korlátlanul választhatsz bele akármennyi szószt, akármennyi zöldséget, és elvileg 250 féle különböző variációk közül lehet így választani. Itt az italnál meg te tudod magadnak kikeverni, hogy miért szeretnél, például azt mondod, hogy fantát, és akkor azon belül is még ennyiféle íz van, megnyomod, és akkor ott kijön. A krumplittal megkóstoltam, azon tényleg érezni, hogy nem fagyasztott. Ketchupot vagy bármilyen szószt lehet nyomni magadnak bármennyit, és itt van maga a hamburger.
Megettem a hamburgert, finom volt, sokkal jobb, mint egy Mc's vagy egy burgeres burger, de nem jobb, mint egy magyar kézműves hamburger. Én továbbra is azt mondom nektek, hogyha jöttök, akkor a Burgerfi vagyúburgerét próbáljátok ki, olyat nem kapni máshol. Itt a belső utcákon is végig éttermek vannak, és a mellék utcákban is. Mondjuk ez jól néz ki. Española Way a neve, és ebbe az utcában csak spanyol éttermek vannak. Pálmafa és Mikulás. Szóval érezni mindenhol, hogy nincs főszezon, ez is egy tök jó hely, egyébként nyitva van, de még nincsenek emberek. Azt olvastam, hogy itt decembertől februárig van a főszezon, pedig már most is tökéletes idő van, de úgy tűnik, hogy még nincs elég hideg az északi városokban annyira, hogy ide jöjjenek. Nem csak az embereknek, hanem a bevásárlókocsiknak is van külön mozduló lépcső. Sziasztok! A szombatot itt a kikötőben kezdem. Egy városnéző sétahajókázásra jöttem.
felnyílt az alsó híd, hogy átmehessünk. Oh, hola! It's a wonderful day, right? Like, I love it. I love it this day. We have breeze, no more summer, that's it. We have a beautiful day. So guys, my name is have a good time. Hello. It costs $80 million. Yeah, just 80, right? $80 millió kerül ez a hajó. He owns casinos in Las Vegas. Las Vegas kaszinó tulajdonosa. Ez volt az első híd, ami összeköti Miami Beach-nál. A legutóbbi Bad Boys filmben itt játszódott az esküvői jelenet. Nagyon sok hírességnek a villája található, ez itt például Antonio Banderas. Si quieren aprovechar para las fotitos, a la derecha tienen una hermosa postal. Esta marina es una marina con los techitos marrón. Ez pedig Jackie Chan-nek a nyaralóháza. Ez itt a Hibiscus Island. Itt ilyen $200 millió kezdődnek a házak. Ez itt egy kis piknik sziget, bárki kitölthet itt hajóval, jetskivel, és akkor lehet egyet piknikezni. Puerto Rican singer Ricky Martin. Hey! Hola Ricky! Hallottátok, Ricky Martin háza ez. Ezen a szigeten lakott Al Capone. Ez pedig jelenleg a világ legnagyobb nyaralóhajója. 7,400 plus 3,000 for crew members. A ver, let me show you something, guys. Ez itt pedig Jennifer Lopeznek a háza. You know that I saw her last year. She was in the swimming pool. She waved to us. Yeah, it was the whole moon saying, "Hey J-Lo." Yeah. Imagine. Sí, el año pasado la vimos. Yo la vi una vez. Ez itt a legdrágább ház, $120 millió, és egy orvosé a Viagra feltalálójáé. Itt pedig egykor Frank Sinatra lakott. Shakira lakik itt. Se nota que Shakira ya no llora. ¿Qué vas a hablar, Shakira? Itt pedig Shaquille O'Neal lakik, akinek az éttermébe tegnap védeltem. Mellette pedig Alicia Keys nyaralója. Itt pedig Rihanna szokott nyaralni. Ez Gloria Estefani. Bad Boys 2-t itt forgatták. Ez az első villa a szigeten. Right? Scarface. The bridges that connect to the island of Miami Beach are 4. This is one of them. Miami Beach kikötője. Son 4 los
de akinek nincs több 100 millió dollárra itt házra, az vehet itt egy ilyen kisebb lakást már 4 millió dollárért. Van itt például lakása Julia Robertsnek, Beyoncénak, Justin Biebernek. És a Justin Biebernek a 4 milliós lakáshoz ilyen kilátás jár. Hát nem a legjobb. És ez itt Miami belvárosa. Ez pedig itt Miami leghosszabb útja, 5,8 mérföld hosszú, majdnem 10 kilométer. And you see guys, this is the Miami River. Over here is a mix the water. It's called brackish water. Ha Miamiban jártok, akkor ajánlom, hogy mindenképp próbáljátok ki ezt a hajótúrát. Booking.com-os alkalmazásba foglalva és fizetve mindössze 6000 forintba kerül egy másfél órás, nagyon érdekes hajókirándulás. Egy jó nagy édesség volt. Bár a Bacon Beachben jól néztek ki a kaják, most már hagyjuk a gyors éttermeket. Itt a környéken már rengeteg nagyon szuper étterem van. Brazil, perui, kubai, argentin éttermek. Én most ezt az argentin steakhouse-t próbálom ki. És ezzel ünneplem az első videómat, ami elérte az 1000 fős nézettséget. Köszönöm, hogy nézitek. Mára ennyit, ha tetszett, akkor like, feliratkozás, megosztás. Sziasztok! Sziasztok! Egy újabb nap indul itt Miamiban. Megmutatom kívülről is. Még egy éjszakát leszek itt, aztán utána átmegyek Miami Beachről Miami-ba, mert ha minden jól megy, beiratkozok egy képzésre a Floridai Egyetemen, egy ilyen AI-os képzésre.
Nekem egyébként ismerős valahonnan, ez lehet, hogy szerepelt ez is valamelyik GTA-ban, mert több rész is készült itt a Miami Beach-i utcákról. Hogyha esetleg megtaláljátok benne, akkor kommentbe küldjétek el a képet róla. Itt megmutatom mind a 4 nap. Itt mentem ki a strandra. Itt van ez a kis sétány, ahogy korábban is mutattam. Itt, ahogy kijössz a homokról, rögtön meg tudod mosni a lábadat, vagy akár le is tudsz zuhanyozni. És akkor erre van a strand. Nagyjából 3 perc séta a szállástól. És hát ma vasárnap van, egy picivel többen vannak, de nincsenek sokan itt se. Most nem süt a nap, kicsit felhős, de 28 fok van. A víz az meleg. De vannak néhányan a vízben is. Még sohasem ettem perui étterembe, ezentúl ezt nem mondhatom majd el. Miami, South Beach, bringing the heat, Can y'all feel that? Can y'all feel that? Jig it out, Here I am in the place where I come let go. In Miami, the bass and the sunset low. Every day like a Mardi Gras. Everybody party all day. No work, all play, okay? So we sip a little something, leave the rest to spill. Ez itt a Lincoln Road Mall. Ez itt a fő bevásárló utca Miami Beach-en. Ez a város tele van ilyen art deco stílusú szobrokkal, meg épületekkel. Igazából ez egy ilyen art deco negyed. September, every Me and Charlie at the bar running up a high bill, nothing less than ill when we dress to kill. Every time the ladies pass, they be like, can y'all feel me? All ages and races, real sweet faces, every different nation, Spanish, Haitian, Indian, Jamaican, black, white, Cuban, or Asian. I only came for 2 days of playing, but every time I come I always wind up staying. This the type of town I can spend a few days in. Miami, the city that keeps the roof blazing. Party in the city where the heat is on all night on the beach till the break of dawn. Welcome to Miami, bienvenido a Miami. Bouncing in the club where the heat is on all night on the beach till the break of dawn. I'm going to Miami. Welcome to Miami. Yo, I heard the rainstorms ain't nothing to mess with, but I can't feel a drip on the strip. It's a trip. Ladies half dressed, full of your quip, and they be screaming out, we loved your ass here. So I'm thinking I'ma scoop me something hot in this South Submarine Gay Mountain Pot. Hottest club in the city, and it's right on the beach. Temperature, get to ya, it's about to reach 500 degrees in the Caribbean seas with the hot mommies screaming. Every time I come to town, they be spotting me in the drop Bentley, ain't no stopping me. So cash in your dough and flow to this fashion show. Pound for pound, anywhere you go. Yo, ain't no city in the world like this. And if you ask how I know Ez itt ilyen kutya futtató, és van külön rész a kiskutyáknak, és egy másik a nagykutyáknak. Ide pedig ki lehet jönni kosarazni, vagy edzeni az árnyékba. Itt a házak között megbújnak ilyen egész nagy sportpályák szabad bejárással. Here I am in the place where I come let go. In Miami, the bass and the sunset low. Every day like a Mardi Gras. Everybody party all day. No work, all play, okay? So we sip a little something, leave the rest to spill. Me and Charlie at the bar running up a high bill. Nothing less than ill when we dress to kill. Every time the ladies pass, they be like, can y'all feel me? All ages and races, real sweet faces, every different nation.
Sziasztok! Megérkeztem a második szállásomra Miamiba. Itt lesz. Ez kicsit közelebb van a városhoz, meg az egyetemhez. Az óceán itt is közel van, csak itt nincsen strand, de viszont ennek van saját medencéje. Azért is váltok szállásokat, mert kicsit hosszabb időt vagyok itt Miamiba, és milyen uncsi lenne végig egy szálláson lenni, úgyhogy 5 naponta új szállást foglaltam. Na, ennek van itt ilyen kis jó kis belső kertje, itt este megy majd a bulika, itt ez egy ilyen kis bár, itt ilyen kiülős helyek vannak, majd kíváncsi leszek este mennyire lesz teli, flamingók mindenhol, mert ez a Floridának a nemzeti állata, vagy legalábbis mindenhol flamingókat látok. Itt van ilyen jó kis tűzrakóhely. Ide is el lehet vonulni. És akkor itt van egy medence. Ez is flamingóval. És majd ott az lesz a szobám. Majd egy 4-5 óra múlva foglalhatom el, mert ugye el kellett hagyni 11-kor a szállást a másik helyen, itt már csak 4-kor lehet elfoglalni. Úgyhogy itt hagyom a csomagjaimat, és majd jövök vissza este ide aludni. Ez itt a park a szállodával szemben. Nem tudom mennyire jön át a videón, de nagyon jól néznek ki ezek a fák, ezekkel a lelógó fehér valamikkel. Így. Közelről így néz ki. Ide tudok majd kijönni kosarazni, ha ahhoz van kedvem. Ezek a banyánfák meg mindenféle megtalálhatóak itt Floridában. Meg lehet itt teniszezni is, teljesen ingyen. Annyi van kiírva, hogy 1 óra után át kell adni a következőnek, hogyha sorbaállás van, de hát annyira nincs kihasználva. Pedig tök jó minőségű. Ott pedig már az óceán. És itt az óceán, pontosabban a Miami öböl. Én itt vagyok most Miaminak a kontinensen lévő részén, és az ott szembe, ahol eddig voltam, a Miami Beach, ami egy sziget, sok híd köti össze Miamival, illetve rengeteg kisebb sziget, ilyen lakatlanok is találhatók itt az öbölben. És az eddig fel se tűnt, hogy mind mászkálok, de az út az kagylókból van kirakva. Miami, South Beach, bringing the heat, Can y'all feel that? Can y'all feel that? Jig it out, Here I am in the place where I come let go. In Miami, the bass and the sunset low. Every day like a Mardi Gras. Everybody party all day, no work, all play, okay? So we sip a little something, leave the rest to spill. Me and Charlie at the bar, running up a high bill. Nothing less than ill when we dress to kill. Every time the ladies pass, they be like, can y'all feel me? All ages and races, real sweet faces. Every different nation, Spanish, Haitian, Indian, Jamaican, black, white, Cuban, or Asian. I only came for 2 days of playing, but every time I come I always wind up staying. This the type of town I can spend a few days in. Miami, the city that keeps the roof blazing. Party in the city where the heat is on all night on the beach till the break of dawn. Welcome to Miami, bienvenido a Miami. Bouncing in the club where the heat is on all night on the beach till the break of dawn. I'm going to Miami. Welcome to Miami.
Yo, I heard the rainstorms ain't nothing to mess with, but I can't feel a drip on the strip. It's a trip. Ladies have dress full of your quip, and they be screaming out. So I'm thinking I'ma scoop me something hot in this South Submarine Gay melting pot. Hottest club in the city, and it's right on the beach. Temperature, get to ya, it's about to reach 500 degrees in the Caribbean seas with the hot mommies screaming. Every time I come to town, they be spotting me in the drop Bentley, ain't no stopping me. So cash in your dough and flow to this fashion show. Pound for pound, anywhere you go. Yo, ain't no city in the world like this. And if you ask how I know, I got to plead the fifth. Miami. Chi-town got it going on, and New York is the city that we know don't sleep. And we all know that LA and Philly stay jiggy, but on the sneak, Miami bringing heat for real. Y'all don't understand. I never seen so many Dominican women with cinnamon tans. Mira, this is the plan. Take a walk on the beach, draw hot in the sand. Give me your hand, damn, you look sexy. Let's go to my yacht in the West Keys, ride my jet skis, lounge under the palm trees. Cause you gotta have cheese for the summer house piece on South Beach. Water so clear you can see to the bottom. $100,000 cars, everybody got them. Ain't no surprise in the club to see Sly Stallone. Miami, my second home. This town. Igen, ide már úszómester kell.
Ez pedig itt már Little Havana, Miaminak a kubai negyede. A Miamiban lakó emberek több mint 60%-a vallja magát spanyolul beszélőnek. Amikor Fidel Castro hatalomra került Kubában, akkor rengetegen menekültek ide Floridába, és azért ilyen nagy a spanyol ajkú lakosság, akik közül tényleg nagyon sokan egyáltalán nem tudnak angolul. Én is tapasztaltam boltba, illetve az előző szálláson, hogy ott a házinéni annyit nem tudott mondani angolul, hogy 1, 2, 3, mégis megértettük egymást. És ez itt nem Hollywood, de a kubaiak itt megcsinálták maguknak a kubai Walk of Flame-et az amerikai kubai hírességek neveivel. Láttátok, hogy nézett ki az öreg? Pont mint a Szuper Zsaruban a maffia főnök, ami pont itt játszódik. Mert nincs olyan zsaru, aki az én eszemen túljárna. Fantasztikus hangulata van ennek a városrésznek.
copete, cheque, cheque, que my flow, my life, my style, se te pegue. Aquí mi ruso pone el brete, aquí la cucu pone el tete. Gyerekek, úgy eltévedtem, mint a fene, de majd csak valahogy hazatalálok. Új, valami nagy kosármeccs lesz. Véletlenül ide keveredtem. Jó sokan vannak. Igen, megnéztem, éppen egy NBA meccs lesz itt. Na, sikerült visszatalálnom, lássuk a szobát. Jó van, rendben lesz szerintem. Ez már picit nagyobb, mint az előző. Szuper. Oké. Megyek is aludni. Sziasztok! Programváltozás van, majd elmesélem miért. Ma hajnalba keltem, mert egy hosszú egésznapos kirándulásra indulok Key Westbe. Lassan jön fel a nap. Úgy reklámozták ezt a kirándulást, hogy egy nap a paradicsomban. Remélem tényleg ilyen jó lesz. Egy 3,5-4 órás út vár rám. Key West az Egyesült Államok legdélibb városa, a Florida Keys szigetcsoport legutolsó szigete. Híres pihentető karibi hangulatáról, színes épületeiről, gazdag történelméről és lenyűgöző természeti szépségeiről. A Florida Keys az Egyesült Államok délkeleti részén, Floridában található szigetcsoport, amely az Atlanti-óceán és a Mexikói-öböl között helyezkedik el. Ezek a trópusi szigetek a Florida-félsziget déli csücskétől a Key Westig húzódnak, amely az ország legdélibb városa. A Key szó a spanyol Cayo szóból származik, amely kis szigetet jelent. A Florida Keys tehát valójában Florida kis szigeteit jelent. A szigetek korellzátonyokból és mészkőlerakódásokból alakultak ki, így földrajzilag és ökológiailag is egyediek az Egyesült Államokban. A Keys éghajlata trópusi, egész évben kellemes hőmérséklettel. A Key Westre vezető hidak a világ egyik legszebb és legkülönlegesebb úti élményét nyújtják. A szigeteket összekötő útvonalon több mint 40 híd található, amelyek az Atlanti-óceán és a Mexikói-öböl között nyúlnak át. A Seven Mile Bridge és a többi híd átszelése már önmagában is lenyűgöző, miközben a kék és zöld trópusi vizek között autózol. Dijo Panchito, muchachito bien bonito con su quinto grado, con el pelo bien cortico y zapatos ilustrados, que quería mucha novia como su papá. Juanita, la de sexto, la del pelo largo, la negrita de la esquina y otra de su grado, una rubia bien bonita y esa que a su lado viaja con su mamá. Su padre orgulloso cuenta a sus amigos cuentan a sus propios hijos. Miren a Pachito, qué niño tan guapo, tan chiquito y como su papá. Mua a Cristina, mua a Teresa, mua a la rubia, mua a la prieta. Pero llegó el día que tanta osadía entre andar y andando se fue complicando. Panchito y la chica que ya no querían, no quisieron más. Panchito bonito, bien arregladito, elegante, educado, bien acomodado, no entendió la historia y se fue sin gloria para otra ciudad. Su padre nervioso buscó a sus amigos, le contó que a su hijo ya no tiene esposa ni amante, cada una de sus 4 novias se fueron sin decirle nada ni por qué. Y entonces vinieron los amigos buenos, diciéndole al padre que no hay nada nuevo. Pobre Panchito tan bueno y bonito, le ha pasado igual que a su papá. Mua a Cristina, mua a Teresa, mua a la rubia, mua a la prieta.
está. Aha! Mɔgɔlu, alu ye fara dɛ. Alu ye fara diana mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛla n ye. N m'a ye ko min kɛla n t'o fɔ. N'a ka kɛ ɲɛna n t'o fɔ, n'a ma kɛ ɲɛna n t'a fɔ la. N tɛ se. Itt van most az a helyzet, hogyha délfele kezdenék el úszni, akkor Kubába kötnék ki, hogyha észak felé, akkor az Egyesült Államok szárazföldjén, és hogyha nyugat fele úsznék, akkor pedig Mexikóba kötnék ki. Kani nyongo mabuju kena Ndia nyongo kani nyongo mabuju kena Ayelala Kani fele Kani ninyiri kinyuma na to fele Ayelala Shiri fele Shiri ninyiri kinyuma na to fele Shiri Sonfo Montiliana mo sonfo Sonfo Montiliana mo sonfo Iba mi kenye wele fola Ni ma mi kente ufo Iba mi kenye wele fola Ni ma mi kente ufo Dia na moka ni nyoko yara di makuju kena Amanda na mangu sa mansida manani Amanja mfa longele Amansida manana mangu sa manani Amanja mfa ara Dia na moka ni nyoko yara di makuju ke Nete dia na moja mfa A Fort Zachary Taylor Historic State Park Key West egyik legismertebb látványossága, amely egyszerre kínál történelmi és természeti élményeket. Építése 1845-ben, Florida állammá válása után kezdődött. Az erőd az Egyesült Államok tengeri útvonalainak és Key West kikötőjének védelmére épült. A polgárháború idején az Unió egyik kulcsfontosságú bázisa volt. A spanyol-amerikai háború és a második világháború alatt is fontos szerepet játszott.
itt élt és alkotott Ernest Hemingway. Itt a kert. És itt van Hemingway híres macskái közül egy. Arról híresek, hogy ezeknek a macskáknak 6 lábújuk van. Erre a cicus. Mutasd a lábad. Been a wedding present from the rich Uncle Gus. After paying off $8,000 worth of back taxes on but one evening in December of 1936, he didn't come home for dinner, so Pauline sent Patrick out to get him. Well, Itt a ház mögött ebben a melléképületbe írta Hemingway a műveinek 70%-át. Ez itt a Southernmost Point, ez jelöli azt a helyet, ahol életemben a legdélebbre jártam, és egyébként másodszorban az Egyesült Államok legdélebbi pontját is jelöli. Ez a bólya itt mindössze 90 mérföldre található Kubától, és a legközelebbi pont az Egyenlítőhöz az Egyesült Államokban. Hablan de despecho y de traición, pero pocas hablan de la rumba y del sabor que te traigo yo. Qué rico bugalú, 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 qué rico bugalú, qué rico bugalú, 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 qué rico bugalú. Oye, ven, vamos a bailar. No hay nada más rico que cumbanchar. No hay nada más rico que vacilar. Tus pies no deben parar, no dejes de gozar. Qué rico bugalú, bugalú, bugalú. Qué rico bugalú. Qué rico bugalú, bugalú, bugalú. Qué rico bugalú. Oye, mamita, no quiero con estas palabras hacerte sentir mal, pero la verdad es que ya yo estoy cansado de tanto cantarle al amor, dar y no recibir, sino solo desilusión. Pero pocas hablan de la rumba y del sabor que te traigo yo. Qué rico bugalú, bugalú, bugalú. Qué rico bugalú. Qué rico bugalú, bugalú, bugalú. Qué rico bugalú.
volt Key West. Ha tetszett, nyomj egy lájkot, ha még nem iratkoztál föl, akkor nyomd meg itt a feliratkozás gombot és a kis harangot. Most indulok vissza Miamiba. Sziasztok! Sziasztok! Így 24 nap után ez az első nap, hogy nem megyek sehova, város nézni, kirándulni, semmi. Kicsit pihenős napot tartok, meg dolgozok, meg utol kell érnem magam néhány dologban. Majd csak este megyek be Miami Beachre egy vacsira. Viszont, hogy mára sem maradjunk videó nélkül, csinálok egy épületgépészeti különkiadást. Aki nem tudná, én épületgépészmérnök vagyok, és elég sok érdekességgel találkoztam itt az utam során, amit én érdekesnek tartok, és tudom, hogy a csatornát nézi sok épületgépész barátom és kollégám, úgyhogy azért csinálom ezt a részt, hogy nekik is és mindenkinek, akit ez érdekel, beszámoljak az épületgépészeti érdekességekről. Nem olyan dolgokról lesz szó, hogy itt mibe különböznek a szabványok vagy tervezési előírások, hanem olyan dolgokról, amik egy épületgépészetet kedvelő utazónak szembetűnő különbségek. Aki nem szereti a WC-vel kapcsolatos dolgokat, vagy nem érdekli, azt tekerje át a következő 2 percet. Az egyik legszembetűnőbb különbség ilyen épületgépészeti szempontból Európa és Amerika között az a WC. Így első ránézésre talán nem is látszik, hogy ez a WC teljesen másképp működik, mint nálunk Európában. Viszont ha felnyitjuk, akkor már feltűnő lehet, hogy sokkal magasabban áll a vízszint a WC-ben, nem csak ott lent a szűk részben van víz, hanem sokkal magasabban is. És igen, ez minden amerikai WC-ben így van. Meg is van az oka, hogy miért. És a következő különbséget akkor látjuk, mikor lehúzzuk a WC-t, ugyanis ez a WC kiszippantja a vizet és minden más anyagot a WC-ből. Megmutatom, hogy hogy működik. Ide készítettem 2 ilyen tiszta WC papírt, és akkor most megmutatom, hogy milyen gyorsan beszippantja. Teljesen, szinte az összes víz kimegy, és utána újra töltődik, de sokkal kevesebb víz jön innen föntről, tehát nem lemossa a WC tartalmát, hanem kiszippantja, és ott látható, hogy még arról is van egy lyuk, onnan is küldi be a vizet, ami pedig így megtolja az egészet. Ha bővenben kíváncsiak vagytok rá, hogyan működik az amerikai szifonikus WC, akkor nézzétek meg a leírásban lévő videót. A második érdekesség, hogy itt szinte az összes épületben van sprinklerezve a kicsitől a nagyig, és ezt a szilíciumvölgybe fényképeztem, de máshol is általánosan tapasztalható. Az utcán, az épületeken kívül vannak ezek a nagy elzáró és visszacsapó szelepek elektronikus átjelzőkkel. Nem kell aggódniuk a fagy miatt ezen a környéken. Ezt a földgáz vezeték kialakítást nálunk nem biztos, hogy átvenné a gázművek, elég veszélyesnek tűnik. Nem közvetlenül épületgépészeti rendszer, hanem háztartási gép, ami ahhoz csatlakozik. Észrevehető, hogy elég nagy gépekkel dolgoznak, a tűzhely, a mosógép, a szárítógép jóval nagyobb, mint nálunk Európában, viszont sokkal gyorsabban elkészül, nagyjából egy mosási program 25 perc, egy szárítás 40 perc. Itt a tampai szálláson ilyen parapet klíma van, tud fűteni, hűteni.
nagyon gyorsan lehűti a szobát, de kicsit húzatos, még a legkisebb fokozaton is zavaró, nekem éjszakára kikapcsolom. Ugyanez kívülről így néz ki. Itt van benne a külső hőcserélője. Itt a déli meleg államokban már nem helyeznek nagy hangsúlyt az ajtók és ablakok minőségére. Bőven elég az egyrétegű üvegezés. Illetve az most ezen a helyen nem, de volt másik szálláson, ahol még ilyen gumitömítése volt az ajtó körül, illetve alul volt egy nagy rés. Ebbe a szállodába ilyen fenkoillal van megoldva a fűtés és a hűtés. A hőszivattyúknak a kültéri egysége szinte mindenhol, tehát nagyjából olyan 90%-ban ez a felső kifúvású verzió, kisebb és nagyobb gépek esetében is. Sokszor csak igénytelenül kihelyezve a kavicsra, flexibilis csővel bekötve. Ritkábban látni, ami nálunk gyakrabban előforduló oldalsó kifúvású kültéri egységeket. Kézi zuhanyfejjel sehol se találkoztam. A zuhanycsaptelepek minden szálláson ilyenek voltak. A víznek az erősségét nem lehet állítani, csak a hőmérsékletet. Itt, hogy eltekerem, így pedig megáll, de végig ugyanolyan erősséggel jön a víz belőle, és ez a tekerés csak a hőfokot állítja. Tehát, hogyha itt nyitom meg, akkor hideg, itt pedig a legmelegebb. És nem csak az embereknek, hanem a kutyáknak is van itatójuk. Itt a meleg klímájú államokban, ahol jártam, az ivóvízbekötéseket, illetve a vízórákat nem vízóra aknákban oldják meg, hanem a föld felett, egyszerűen a házak előtt. Sokszor a tűzoltó rendszer miatti vastag vezetékre tesznek egy kis bypass ágat, amire rakják a vízórát, ami mérik a normál fogyasztást. Hát ez szerintem nálunk Európában nem lenne elfogadott, elég kicsi az eltöblítése ezeknek a nagy átmérőjű vezetékeknek. Illetve szűkebb utcákba a házak, lakások bekötése az a járdába süllyesztett módon történik, és hát itt egy kis aknába található a vízóra, de nem kell olyan mélyre süllyeszteni őket, mint nálunk a fagy miatt. A piszoároknál található szelepek is nagyok, robosztusak, falon kívüli szerelésűek és membrános kialakításúak. A dugaljak ilyen amerikai típusúak, kell nekem az átalakító hozzá, és bedugáskor, illetve kihúzáskor elég sokszor szikráznak. Ezek voltak az épületgépészeti érdekességek, hogyha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot. Holnaptól folytatódnak az utazós kalandok. Sziasztok! Sziasztok! A mai nap látogattam ide az Everglades Nemzeti Parkba, és a szerencsém lesz, akkor krokodilokat fogunk látni itt, vadon élő krokodilokat. Ilyen ventilátoros hajókkal fogunk menni, és megnézzük őket a mocsárba. Ami, mint az Airboat kapitánytól kiderült, nem is mocsár, hanem a világ leglassabban mozgó folyója, úgynevezett fűfolyó, és nem krokodilok, hanem aligátorok élnek benne. Az Everglades Nemzeti Park az Egyesült Államok egyik legkülönlegesebb ökoszisztémája, amely gazdag növény- és állatvilágnak ad otthont. A park területe több mint 6100 négyzetkilométer. Az Everglades otthona számos ritka és veszélyeztetett fajnak, például a floridai párducnak, az amerikai aligátornak és a tengeri tehénnek. A terület gazdag madárvilággal is büszkélkedhet.
bejöttünk bele, ne forjon a csónakba. Itt vagyok Miami Beach-en, kirakták ezt a lila zászlót, ami veszélyes tengeri élőlényt jelez, tehát cápa lehetséges. Ezt még meg akartam mutatni, hogy itt milyen kényelmesen intézhetik az autósok a bankügyeiket. Hogyha pénzt akarsz felvenni, akkor nem kell kiszállni az autóból, hanem ide gurulhatsz egy ilyen ATM-hez, és akkor itt tudsz pénzt felvenni, vagy akár befizetni is. De mi van akkor, hogyha valami olyan banki ügyet kell intézned, amit papíron kell intézni? Hát akkor pedig ide gurulsz be, és el tudod intézni. Ez egy csőposta gép. Itt a
ki tudják küldeni a papírokat, alá tudod írni, vissza tudod küldeni csőpostán, és akkor ott van hátul a bank, bemegy oda az ügyintézőhöz, ő visszaküldi neked az aláírt papírokat, ki se kell szállnod az autóból, és indulsz tovább utadra. Ott a földi magyaró a szájában. Mára ennyit a kalandokból. Nekem kezdődik az esti iskola, tanulás. Hogyha tetszettek az aligátorok, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok föl, ha még nem tettétek meg. Holnap találkozunk, sziasztok! Sziasztok! A mai megint ilyen összevont videó lesz a holnapival, mivel ma főleg tanulok, dolgozok, meg tervezem a többi napot. Nagyjából egyébként ez már a 10. nap itt Miamiba, így a kötelező látnivalókat már mind kilőttem. Holnap megyek tovább, Fort Lauderdale-be. Azt hallottam, meg láttam, hogy otthon esett a hó, most itt is egy kicsit hűvösebb van ma. Egyébként ilyen, hát 23 foknál nincs több, de szépen süt a nap, nincs egy felhő se az égen. Most csak ebédelni jövök ki, van itt a szállodával szembe egy pizzeria. Pizzát még nem ettem itt Amerikában, úgyhogy kipróbálom, hogy milyen. Egy jó helynek tűnik, megpróbálták ilyen olaszosra megcsinálni. Hát azért vannak furcsaságok. De úgy látom, hogy elég sok díjat nyert a pizzájuk, úgyhogy remélem jó lesz. Hi, I just make some videos for my YouTube channel. Hú, hát ez nem volt 2 perc, és már el is készült. Jól néz ki. No, hát elfogyott mind. Ez egybe az ebéd és a vacsora is a mai nap. Nem vagyok egy pizza szakértő, de azért ettem Olaszországban néhány jó pizzát már, illetve van egy-két barátom, ismerősöm, aki nagyon profi módon űzi a pizza készítést. Én azt mondom, ha ezek, amiről beszéltem, nálam a 10-es, akkor ez egy erős 8,5. Egy időben volt olyan gondolatom, hogy én étteremkritikus akarok lenni, de sose leszek az, nem lennék jó. De most ezt azért jó volt elmondani. Sziasztok! Megérkeztem a következő szállásra, ez már a 8. így az út során. Fort Lauderdale-ben vagyok, majd külön részben mesélek a városról. Itt az udvara a szállásnak, ilyen dzsungelszerű, és a szoba elég nagy, régiesebb berendezésű, de teljesen tiszta, van sok hely. Itt van konyha is, kis gardrób, egy fürdőszoba,
az első hely, ahol látok kézizuhanyt. És itt hátul van még egy másik terasz is, egy hátsó terasz, ami a medencére néz. Szépen süt a nap, de nincs olyan meleg, csak ilyen 22 fok lesz ma. Innen megint közel van az óceán, illetve közel van az a repülőtér, ahonnan majd 5 nap múlva tovább fogok repülni. Ez már az épületgépészeti különkiadásból kimaradt, de ha valaki megírja nekem, hogy mi ez kommentben, akkor azt megköszönöm. Thomson márkájú, nem tudom mi, és nem látok rajta semmi gombot, vagy csavarót, vagy valamit. Mi lát ez? Ez az első szállás, ahol nem kulcskártya van, vagy kód, hanem valódi kulcs, és hát beletelt vagy 2-3 perc, mire rájöttem, hogy kell bezárni ezt az ajtót. Ilyen az ár, bedugom, ugye így vagy így elfordítom, akkor bemegy a fül. Gondoltam, hogy be kell zárni, de nem, mert akkor kinyílik. Vagy ha erre fordítom, akkor is kinyílik. Próbáltam mindenhogy, hogyha elfordítom ezt, és közben a kulcsot sehogy se záródik be. Aztán végül arra jutottam, ki kell nyitni, be kell nyomni ezt a gombot, becsukni, és akkor így most már nem nyílik. És utána így lehet kulccsal kinyitni. Trükkös. Itt olyan jó idő van mindig, hogy a mosókonyha az nem bent egy helyiségben, hanem csak itt a teraszon van. Na, és itt lehet majd fürdeni, jó meleg a víz, ezt megnéztem. Ha akarnék, akkor lehetne itt grillezni. Itt pedig van egy jó kis fedett kiülőhely. Ez itt a kert. Ez itt a szállás utcája, tök jó, rendes kis rendezett utca. Ez maga a szállás. És akkor ott van kb. 2 perc sétára a strand, az óceán. Tök jó kis, tiszta, nyugodt utcák. És ez itt már a strand, végig a város mentén homokos tengerpart, kristálytiszta víz. És egyébként az ott már Miami, a két városközpont, Fort Lauderdale és Miami központja 40 kilométerre van egymástól, de teljesen össze van nőve a 2 város, és végig tengerpart van, végig strand. És itt is az utca végén a zuhanyzási lehetőség. Holnap majd jövök ide fürdeni, most megyek be a városba. És ahogy az utcák így az óceánba végződnek, a legtöbbnek a végén vannak ilyen jó parkok. Szori, sétál, napsütésben lépked, Fodi, a strandján az óceán kékel. Pálmafák alatt a szellő halkan súg, a hullámok zenéje mindig hozzájuk húz. Ah, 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 ah. Fú, de jó illatok vannak, meg itt vagyok a szállás közelében. Egy barbecue-s helyre jöttem ebédelni. Harmadszorra eszek barbecue-t itt Amerikában. Eddig azt kellett hinnem, hogy Texasba kell mennem, hogy Olágy Gyuriénál jobba tegyek, de ez most azért ott van.
de Gyuri, tiéd a legjobb. De csillogó világ, Sony mutatja minden csodát. A városok, házak, az óceán szava, ez az élet dalom, Florida. Ez itt a Olasz Boulevard, Fort Lauderdale-nek a fő utcája, teli éttermekkel, bárokkal, butikokkal. A Las Olas egyébként spanyolul hullámokat jelent. Nézzük meg azokat a hullámokat.
Mára ennyit, ha tetszett, like, feliratkozás, megosztás, sziasztok! Ezt én megmutatom, nekem hihetetlen. Ez az a buszjárat, ami ritkán 40 percenként jár a zsúfolt főutcából, a Buli negyedből, végig a tengerparti szállodai úton, és rajtam kívül nulla ember van a buszon. Itt senki se jár tömegközlekedéssel. Csak kicsi, hanem nagy gyíkok is szaladgálnak itt a háznál. Sziasztok, szép vasárnapot! Van itt a közelben egy nagyobb park, azt fogom most megnézni. Oda tartok kb. Fél óra gyalog. Itt ilyen hangulatos kis deszkautak vezetnek a szállodák és a tengerpart között. Bocsánat, óceánpart. És megérkeztem ide a Hugh Taylor Bridge State Parkba. Jól is esik ez az árnyék, mert ma újra nagyon meleg van és nagyon süt a nap. Ilyet itt már láttam máshol is. Hogyha a látogatók akarják, akkor vihetnek magukkal ilyen vödröt, meg ilyen szemétfelszedőt, és akkor a kirándulásuk során összeszedhetik a szemetet, aztán ide berakhatják a kukába. Meg volt a fürdés az óceánban, jó nagyot úsztam, tök jól esett. Most várok az Uberemre, aki elvisz az autókölcsönzőbe, mivel holnap lesz egy nagy kirándulásom. Nem akárhova, a Kennedy űrbázisra megyek, a NASA-hoz. Nagyon szuper érdekes nap lesz szerintem, úgyhogy ez az úthoz viszont szükségem van egy autóra. Ezzel a Chevrolet Equinox-szal fogok menni majd az űrközpontba, és a Sixter bérlem, aki egyébként senkinek se ajánlok, elmesélem, hogy miért. Szóval, zárójel megnyitva, eddig 3-szor béreltem autót itt Amerikában, először a National nevűvel, aztán az Alamóval. Velük semmi gond nem volt, minden szuperül ment. Harmadszorra pedig a Six-nél, igazából ilyen kereső oldalon mindig megnéztem, hogy melyik a legjobb ajánlat. Hát, de a Six-tel vigyázni kell, ők kétszer is megpróbáltak átverni. Tampában egy ilyen kis utcai átvevő helyen vettem át az autót a Six-nél, ahol csak így emberek vizsgálják át. Vissza viszont Miami-ba vittem, ott adtam le a reptéren, és ott volt egy ilyen automata ellenőrző állomás, egy ilyen kapun kellett átmenni, ami megvilágítja nagyon a kocsit, meg vagy 20 kamera nézi egyszerre, és akkor utána egy ilyen AI szoftver megtalálja rajta az összes hibát, és hogyha olyan hibát talál rajta,
ami nem volt az átadáskor, akkor azt küldi neked. És akkor én kaptam egy ilyen levelet fényképekkel, hogy 2 felnit is megsértettem, plusz van egy nagy karcolás is a kocsin, úgyhogy fizessek, vagy jelentsem be a biztosítónak, hogy fizesse ki a kárt. Na de hát én tudtam, hogy az egy nap alatt nem törtem össze a kocsit, meg nem csináltam vele semmit, úgyhogy visszaírtam nekik. Szerencsére, mikor átveszem a kocsit, mindig körbe videózom, úgyhogy megvoltak a videón ezek a sérülések, és elküldtem nekik, hogy tessék, mikor átvettem, már ott voltak rajta ezek, úgyhogy letettek erről a dologról, igazából nem írtak vissza rá semmit, csak küldtek egy új számlát, amiben már nem volt benne ez a kár. Viszont ebbe a számlába volt egy plusz tétel, $36, autó újra tankolása. Nem mondom, ezen mi a fene megint, hát én telitankolva adtam le ezt a kocsit, kaptam is róla egy papírt, küldtem nekik, hogy tessék itt a papír, ti írtátok, hogy 8/8 az üzemanyag töltöttség, úgyhogy légy húzzátok ki ezt a tételt a számláról. Úgyhogy 2 nap múlva kaptam egy újabb számlát, de egyébként semmi elnézést kérünk, vagy valami, csak annyi, hogy küldjük neked a javított számlát, örüljük, hogy velünk utaztál. Szóval Sixtel, vigyázzatok, és mindig jól fényképezzétek, vagy videózzátok körbe a bérautót, különösen a felniket és a meglévő sérüléseket. Zárójel bezárva. De hát most mégis őket választottam, mert ők voltak a közelben, nincs kedvem visszamenni a Miami reptérre, ahol nagyobb a választék, úgyhogy jól körbenéztem az autót, és ezzel megyek tovább. Fort Lauderdale-t hívják Amerika Velencéjének is, több mint 300 kilométernyi ilyen csatorna hálózata van, és rengeteg hajó és jacht található itt. A város híres jachtépítő gyárairól is. Most, hogy van kocsim, kijöttem egy ilyen nagyobb bevásárlóközpontba, mint közben kiderült, ez Amerikában az egyik legnagyobb, majdnem 2,5 millió négyzetláb területű. Igazából azért jöttem ide, hogy hát találok végre Mr. Beast csokit, amit többen kértetek tőlem, és eddig sehol se volt, tehát nem is hallottak róla nagyon az emberek, sőt egyáltalán nem. Nagyjából 50 boltban voltam így az 1 hónap alatt, mindenhol megnéztem, sokszor csak ezért mentem be a boltba, mert kértétek, hogy vigyek, mert az milyen finom. Hát meglátjuk, amúgy szerintem egy nagy kamu, az összes amerikai csoki, amit eddig ettem, szörnyű rossz. Nem is csinálnak nagyon jót, az előírások azok nem olyan magasak, mint nálunk Európában, és hozzászoktak ehhez a rossz ízű csokihoz az amerikaiak, én is lassan kezdek hozzászokni, úgyhogy kíváncsi leszek, hogy tényleg olyan jó-e az a Mr. Beast csoki, ha egyáltalán találok. Azt írták, hogy Walmartba lehet kapni, az a legnagyobb üzletlánc, élelmiszer üzletlánc, itt valahol van Walmart, úgyhogy megkeresem és lássuk, van-e. Egyébként 30 000 autó fér el ennek a parkolójába, és még így is kb. Fél óráig kellett parkolóhelyet keresnem, úgyhogy végül elég messze tudtam megállni. Be kellett jelölni a Google térképen, hogy hol vagyok, hogy majd visszataláljak. Sorry, what's this? Jackfruit, sir. This is what this is.
Yeah? Yes, it's like mango and banana if you mix it together. Ah, okay. It's like lychee. No, sir. No? Not at all, sir. I never see this before. Okay. How much is it? $10. Okay, I try it. Na hát, ilyen gyümölcsöt még láttátok, az a nagy valami, kívülről olyan a bőre, mint a licsi, de azt mondják, hogy nem az, meg hát óriási. Ilyen nagy mag van benne. Ha tudjátok a magyar nevét, akkor írjátok meg, én még életemben nem láttam ilyet. Hoppá. Ízre se tudom mihez hasonlítani. Picit lédús, de nem nagyon. Végül is finom. Tényleg nem tudom mihez hasonlítsam. Édesnek édes, de nem túlságosan. Na jó, ezt is kipróbáltam. Egyébként nagyjából azok a márkák vannak, mint nálunk is otthon. Közben utána néztem, jackfruit a neve, nagyon egészséges, trópusi növény, a ják a fán, ami azt írták a világ legnagyobb fája, azon nő. Van itt még tortaautomata is. Egy gyógyszertár helyett gyógyszerautomata. Itt is azért hasonló, elég sok ismerős márka van. McLarennel persze lehet a bejáratba parkolni. Mindjárt ideérek a Walmartba. Egyébként ez azért érdekes, ez az áruház, meg cég, mert ez a bevétel alapján a világ legnagyobb cége. Tehát a világ legnagyobb bevételű vállalata a Walmart. Általában így a város szélén van, ezért nem találkoztam én még vele. Én általában a Publixba jártam, a Publix az olyan sűrűben a városokban állunk, mint mondjuk a Lidl, tehát eddig bárhol voltam, volt a közelbe Publix, méretre az pedig nagyjából egy ilyen Interspárnak felel meg. Hát itt a Walmart, semmi extra, olyan, mint a bármelyik bevásárlóközpont, első ránézésre. Floridának az egyik jelképe a narancs, most már meg fogok egyet kóstolni, minden rendszámtáblán rajta van a narancs és a narancsvirág. Ennek a boltnak a kisebb része csak az élelmiszer része, nézzétek, addig amíg elláttok, jól van sok sor, de addig élelmiszer, és ott olyan messzi, meg ott még a tábla mögött is, pedig ruhák, bútorok, hanglemez, tévé, minden más. És tadám, itt tényleg van Mr. Beast csoki. És rámerik írni itt Amerikában, hogy a világ legfinomabb csokija. Na, lássuk. Na, lássuk ezt a világ legfinomabb csokiját. Nem bírom ki otthonig, kipróbálom. Kezdek egy ilyen sima tejcsokissal. Így néz ki. Várjatok. Így néz ki. Ezen nincs olyan, mint a nagyon, hogy van kb. Egy ilyen 1/10, amire rá van írva, hogy azt hozd meg, vagy adod a másnak, a többit pedig edd meg. Kicsit nehezen törik.
Ez olyan, mint a szerencsi csoki. Tudjátok, volt régen az a pici szerencsi csoki. Ezt már föltalálták Magyarországon. Azt tudni kell, hogy itt Amerikában a csokik egyébként bűnrosszak. Azt lehet, hogy már mondtam, nem mondom el még egyszer. Semmi extra szerencsi csoki. Nem is viszek haza, visszaviszem a boltba. Vagy megeszem mind. Na hello! Na jól beletette a MrBeast a sok youtubert, hogy ő milyen jó csokit csinált. Tényleg semmi extra. Amelyik hazafele itt megálltam, ugye mutatom, hol vagyok. Ez itt a Las Olas Beach. Kicsit odébb van, mint a Las Olas Boulevard, ahol tegnap voltam. Ez gyakorlatilag a fő tengerparti rész előtti park. Ilyen karácsony alkalmából föl vannak díszítve a pálmafák, és ott a karácsonyfa. Ez itt Fort Lauderdale karácsonyfája. És a parton a bulizó hóember, mögötte az óceán. Egyébként én nekem ez a partrész, meg ez a bulisétány itt sokkal hangulatosabb, mint Miamiban az Ocean Drive volt. Tök jó itt. Mára ennyit, ha tetszett, akkor like, feliratkozás, megosztás, komment. Holnap hajnalba indulok Orlandóba, Kennedy űrbázisra. Tartsatok akkor is velem, sziasztok! Naplementét nem lehet látni, mert a keleti parton van Fort Lauderdale, de most, hogy úgyis hajnalba kell kelnem, meg tudom nézni a napfelkeltét. Mármint megtudnám, ha nem lennének pont arrafele felhők. Gyülekeznek az emberek is a napfelkeltére, de sajnos nem fog látszani. Elvileg most van, de a felhők eltakarják. A felhők mögött már feljött a nap. Ez ma nem jött össze, még van 2 reggelem elkapni a napfelkeltét. És most elindulok egy 3 órás utazásra. A
Kennedy űrbázishoz, és hihetek, el kell érnem az űrhajómat. Itt az autópályán vannak ilyen express sávok, látjátok, így el van választva a belső 2 sáv, a külső 3-tól. És most én ebbe jöhetek, mert erre az autóra, bérautóra be van fizetve az útdíj. Egy híd miatt egyébként is be kellett fizetni, egyébként máshol mindenhol ingyenes az autópálya is, úgyhogy most itt jöhetek az express sávban. Jó ez az express sáv, mert a normál sávok itt állnak a dugóban. Itt már látszik néhány rakéta, jó helyen vagyok. Ez itt a bejárat. NASA Johnson style. Johnson style. Welcome to NASA's Johnson Space Center. We are coming in hot, so don't burn up as we enter. We do science every day that affects your daily life. Throw 'em up for manned spaceflight. Science everywhere as we engineer the marvels that fly through the air and take us way beyond Earth's level. Science everywhere because we engineer the marvels that fly through the air, flies us through the air. Control the mission out of Johnson. This is ground and this is space. Tell me, Houston, what's the problem? It's okay. Oh, it's okay. Because there's flight controllers on the job today. NASA Johnson style. Johnson style. NASA Johnson style. Johnson style. NASA Johnson style. Hey, Science Navy. NASA Johnson style. Hey, it's amazing. NASA Johnson style. Orbiting Earth International Space Station, where we work and live in space with a crew from several nations. Got Japanese and Russians and that European charm. Throw 'em up like the Canada arm. Kicking out research. 29K cubic feet revolves around the Earth. Science microgravity revolves around the Earth. Columbus jamming destiny. Kicking out research. Kicking out research. Train the Astro, not to Johnson, to go to space, to go to space. Cause the missions of tomorrow start today, they start today. As we engineer the future day by day. NASA Johnson style. Johnson style. NASA Johnson style. Johnson style. NASA Johnson style. Hey, Science Navy. NASA Johnson style. Hey, it's amazing. NASA Johnson style. Brian Moore. SLS and PCV, we cannot feel the floor. Cause the lack of gravity, the destinations are an asteroid, Mars, or the moon. We are blasting off, start the countdown soon. Ignition sequence start. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hey, Science Navy. NASA Johnson style. Hey, it's amazing. NASA Johnson style. Ezt nem fogom megszokni itt a napsütésbe és 32 fokba a karácsonyi dalokat.
We choose to go to the moon. We choose to go to the moon. Technology will lead on this incredible journey. Our astronauts practice maneuver, docking, and the thousands of other tasks that will comprise the moon mission. We created new alloys, lighter and stronger than 20 seconds, all aspects. We are still going at this time. T-minus 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9. We have ignition sequence start. The engines are on. 4, 3. Apollo felszálló, Holdról felszálló egységének a belseje.
titkot őriz a vénhold, ki ott él, az nem lesz holt, csodát őriznek a holdlakók. A short time later, history is made again. For one incredible moment, we are one people with one history, watching our destiny unfold. That's one small step for man, one giant leap for mankind. Innen lehet nézni a kilövéseket, hát nem csak innen, hanem sok ilyen lelátó van. Néhány napja lőtték ki erről az űrközpontból a SpaceX egyik rakétáját. mögötte valójában. Wow. Ezek tudják, hogy kell csinálni a show-t. Ez volt a prototípus annak idején.
Ez itt nem másolat, ez a valódi, az igazi Atlantis. Erre nem számítottam. Ez itt a valódi, az igazi Atlantis. Ilyen volt az Atlantis pilóta fülkéje. Ez tényleg felejthetetlen. Itt vagyok az Atlantis űrszikló alatt. Wow! Itt a asztronauta WC. Ez itt a konyhájuk, itt pedig az ágyuk az asztronautáknak. Itt most egy kilövés szimuláció lesz. Nem tudom, mire számítsak. Rá kellett tenni ilyen négyzetekre. Mindjárt kiderül. They start really cold. But when those two liquids meet in the shuttle engines, you'll find out. About 2 hours before you launch, you work and you feel a big rumbling. After the main engines start, you'll feel the shuttle sway forward a little, but don't worry. It's engineered to come back to vertical before you go. That's what we call the twang. You're getting a lot of power from those main engines, but you're going to need even more to get to orbit. That's where the solid rocket boosters, or SRBs, come in. These guys opens up. Now, here's how all that's going to happen to you in real time. 10 seconds until the engine starts. 7, 6, 5. Wow. 3, 2, 1, and lift off. Nagyon profi meg van szervezve minden beengedés. Itt ez egy ilyen, nem tudom, ez már vagy a 7. mozi, és hogy minél gyorsabban menjen a be, illetve ki menetel, külön ajtó van minden sornak, és itt előre felsorakozunk, egy piros pötty az egy ember, és így lehet a leggyorsabban bejutni és pörgetni az embereket. Azt hiszem, ez valami olyan szimuláció lesz, mint hogyha ott ülnénk benne az űrhajóba kilevéskor. This is a very realistic simulation of a real NASA launch. Everything here is for real and it can be rough. If you're not in good enough physical condition to ride this thing, you have an obligation to opt out right here.
If you simply don't want to do it, that's okay too, no matter what the reason. Just raise your hand now and tell a member of our training staff you want to explaining what's Már erre kíváncsi vagyok, sajnos nem lehet közben elővenni a telefont, úgyhogy nem tudok videózni. Enjoy your flight. Seatbelt buckles, right to left. Hú gyerekek, ez fantasztikus volt. Teljesen függőlegesbe felállítottak minket, és utána, mint hogyha kilőttek volna az űrhajóból, rászkodott az egész, belesüppettél az ülésbe. Utána, mikor fönn voltál már az űrbe, kinyílt az egésznek a teteje, mint az Atlantis teteje ki tud nyílni, és mint az űrből láttad volna a Földet, csodálatos volt, hihetetlen. És én mindig az Atlantis, egy karnyújtásnyira. Ezek a gumik eredetiek, ide ki vannak rakva, meg lehet fogni, látni rajtuk a használatnyomát is. Az Atlantis gumiai. Boeing Starliner, ez az első űrkapszula, amely szárazföldre tud leszállni. És a SpaceX rakétája. És már sajnos záróra. Óriási élményekkel gazdagodtam ezen a napon, tényleg ez volt eddig a legjobb itt Amerikában. Hogyha jöttek, akkor legalább 2 napot szálljatok rá, mert nagyjából a felét tudtam megnézni. Több csarnok, például itt ez az óriási is kimaradt, még rengeteg érdekes dolog van, úgyhogy egyszer majd még visszajövök. Sziasztok! Hogyha tetszett, like, megosztás, feliratkozás, komment. Sziasztok! Sziasztok! Mérföldkőhöz érkeztünk, többhöz is. Egyrészt ma vagyok pont 1 hónapja kint itt Amerikában, másrészt a feliratkozók száma meghaladta a 100-at, köszönöm szépen, illetve van már olyan videóm, aminek a nézettsége a 2000-et is meghaladta, ezt is nagyon szépen köszönöm. Azt látom, hogy sokan vagytok, akik nézitek a videókat, de még nem iratkoztatok föl. Kérlek, ti is iratkozzatok föl, ezzel egyrészt mindig értesültök, hogyha új videót teszek közzé, másrészt engem is segítetek.
A lájkok és kommentek pedig abban segítenek, hogy a YouTube algoritmus minél több emberhez eljutassa a videóimat. A mai nap nagy része már elment, mire most elkezdem az első videómat csinálni. A tegnapi nagy utazás után és a holnapi nagy utazás előtt most csinálok egy ilyen lazább napot. Reggel visszavittem a kocsit a kölcsönzőbe, utána délbe voltam egyet úszni az óceánba, egy utolsót, meg napoztam egy nagyot. Most elmegyek egy görög étterembe, egy ilyen tavernába, megkóstolom itt az milyen, és utána pedig majd meglátjátok, mi következik. Egy hangulatos kis görög étterem. Jöhet a báránycomb. És íme a báránycomb. Elég jól néz ki. Biztos finom is. Előbb rosszul mondtam, nem báránycomb, természetesen bárányborda és isteni. És azt már mondtam nektek tegnap előtt, hogy Fort Lauderdale-t Amerika Velencéjének hívják a rengeteg csatorna miatt. Egyébként éppen ennyi, amiben hasonlít Velencére, mert azért én voltam már többször Velencében, és azért teljesen más a hangulata, tehát itt sokkal szélesebbek a csatornák, mások a hajók, mások a házak, nincsenek cölöpökön az épületek, de hát nem nevezném Velencének, de attól függetlenül jó hangulatú. És itt van egy ilyen vízi taxi nevű szolgáltatás, inkább vízi busznak mondanám, ilyen hopon-hop-off jellegű, veszel egy jegyet, és akkor egész nap, vagy egész délután, vagy egész este, attól függ milyen jegyet veszel, ilyenre fogok most felszállni. Rengeteg híd van, és mikor jön egy magas hajó, akkor felnyitják őket, így. Ilyenkor még át lehet ugratni rajta. És így már átférnek a jetskisek. Beneveljék a fejüket. Jól van, átfértek. Na persze valójában nem a jetskisek miatt nyitották föl, hanem emiatt a garu miatt. És megcsukódik is vissza. És megjött a vízi taxi. Also, it is happy hour from now until the time we end service. So we do have the. We're gonna play some music. We have the lights on. If you need anything, feel free to ask us, and we'll.
Sziasztok! Mai nap itt hagyom Floridát. A rövid nadrágot és a papucsot felváltja a kabát és a hosszú nadrág. Elindulok a nyárból a télbe. Egy nagyjából 3 órás repülés vár most rám New York Citybe. Nem csak azt mutatja, hogy merre jársz, hanem hogyha kinézel az ablakon, például itt akkor látható a Bahama-szigetek, és akkor itt leírja, hogy mit látsz. Több mindent is, ami éppen látható az ablakból, megmutatja, hogyha kinézel az ablakból, akkor éppen milyen városokat láthatsz. Persze, hogy hány óra van, milyen magasan vagy, mekkora sebességgel haladsz. Metrikusan is látható.
És az itt már a JFK, a John F. Kennedy Airport, New York legnagyobb repülőtere. Megérkeztem a New York-i szállásomhoz. Ez itt a The Flat. Manhattan közepén van, nagyon jó helyen. És oda az 5. emeletre kell majd egy szűk lépcsőn felvinnem ezeket. Jó lesz. Már csak a nagy van hátra. Hú. És lássuk a lakosztályt. 302-es szoba. Ja. Hey, hát ez nagyon mit gondoltam. Na szóval láthatjátok, hogy ez a szállás egy kis luk az előző hotelekhez képest, ahol voltam, de hát ez nekem itt a megfizethető, képzeljétek, New York. Olyan szinten drága, hogy nekem volt egy ilyen elképzelt költségkeretem, hogy naponta mennyit akarok szállásra költeni, és azt igazából mindenhol be is tudtam tartani, sokszor még jóval eladta is voltam. Egyedül ugye a Las Vegas-i lépte túl eddig, de hát az ugye meg is érte, meg ott azért többet is kap az embert a több pénzért. Itt viszont New Yorkban egyszerűen lehetetlen megfizethető szállást találni, tehát ez a szoba, ahol vagyok, ez egy kicsi kis koliszoba gyakorlatilag. Láthatjátok, nincsen a szobához saját fürdőszoba, WC, az kint van a folyosón, és még így is másfélszeresébe kerül, mint akármelyik nagyvárosban, ha hotelszoba volt. Úgyhogy választottam, hogy nem jövök New Yorkba, vagy lesz egy pár nap koli feeling, úgyis szerettem a kolit, úgyhogy most jöttem ide. Viszont cserébe itt van bent Manhattan közepén, az ott már a Madison Square Park. Már kijöttem a sarokig, és itt van a híres háromszög alakú Flatiron Building, a Madison Square Avenue, Madison Square Park. Éttermet keresek, mert ma még nem nagyon ettem, pedig már este van, és ez itt egy olasz piac, New York közepén, rengeteg kajával, éttermekkel, elég komoly és óriási, van itt minden, sajtok, tiszta Olaszország, oda nézzetek. Nem maradok éhen. I don't know. Egy egész háztömnyi területű piacot képzeljetek el itt. Mindenféle olasz kaja, a legjobb minőségnek tűnik. Itt készül előttem a vacsi, mindenki olaszul beszél,
vagy mint a Olaszországban lennék. És itt az én lazanyám. Gyerekek, itt brutál árak vannak. Tehát gondoltam, lejövök majd ide reggelizni, de hát nem. Egy ilyen szendvics például olyan 8000 forint. Egy szelet tiramisu 17 000 forint. Egy gombóc fagyi 4000 forint. Ha ez olyan New Yorkos, itt megy a lábam alatt, a rács alatt a metró. Egy hónapja voltam a San Franciscói Union Square-en, ez pedig itt a New Yorki Union Square. Így első érzésre sokkal jobb hangulatú, meg biztonságosabb város ez, mint San Francisco volt. Holnap folytatom a videókat, most már sötét van, szerintem nem sok látszik a felvételekből. Itt leszek 4 napot, és bemutatom nektek a várost. Sziasztok! Ha tetszett, like, feliratkozás, megosztás, komment. Hello! Sziasztok! Szép napot mindenkinek! Hát a mai nap értelmet nyert, hogy egy hónapon keresztül a félvilágon át miért cipeltem a téli kabátomat, itt most szükség van rá. Eddig nagyon nagy szerencsém volt az időjárással, ez az első esős nap. Tehát elvileg délután 3-kor eláll az eső, és utána már nem lesz egészen az itt tartózkodásom alatt eső. Úgyhogy most nézek valami beltéri programot. Yeah, I'm out at Brooklyn. Now I'm down in Tribeca, right next to the Narrow. But I'll be hood forever. I'm the new Sinatra. And since I made it here, I can make it anywhere. Yeah, they love me everywhere. I used to cop in Harlem. All of my Dominicanos right there up on Broadway. Pulled me back to that McDonald's. Took it to my stash spot, 560 State Street. Catch me in the kitchen like a Simmons whipping pastry. Cruising down A Street, off-white Lexus. Driving so slow, but BK is from Texas. Me, I'm out there Bed-Stuy, home of that boy Biggie. Now I live on Billboard, and I brought my boys with me. Say what up to Tata, still sipping my ties. Sitting courtside, Knicks and Nets give me high five. I be spiked out, I could trip a referee. Tell by my attitude that I most definitely from. With OG at a Yankee game. That made the Yankee hat more famous than a Yankee can. You should know I bleed blue, but I ain't a crypto. But I got a gang of walking with my click though. Welcome to the melting pot. Corners where we selling Africa been by the home of the hip hop. Yellow cap, gypsy cap, dollar cap. Ez itt a Grand Central Terminál. Azt olvastam, hogy a világ leghíresebb pályaudvara. A harmadik legnagyobb forgalmú pályaudvar Amerikában, de a legszebb. Ma van hálaadás napja Amerikában, ez az egyik legfontosabb, sőt sokaknak a legfontosabb családi ünnepük. Ez nemzeti ünnep, munkaszüneti nap itt. Az estét a legtöbben a családjukkal töltik, és ilyenkor fogyasztják el a pulykát. Erről a pulykáról szól itt már hetek óta minden rádióműsor, ki hogy csinálja, ez nagyon fontos itt az ő ünnepükben. Viszont pont hálaadás miatt meg kell várnom, hogy elálljon az eső, mert szinte minden zárva van az ünnep miatt, olyan, mint nálunk a Szenteste. És a hálaadás Amerikában az ünnepi szezon, a holiday season kezdete is.
ilyenkor indulnak el nagyon sokan utazni, kezdődik a főszezon Floridában, az még nem látszik, hogy ilyenkor az utcák kiürülnek, és mindenki a családjával van, majd talán estére. Vonatot nem nagyon látni, mert csak jeggyel engednek be, de egyébként itt a föld alól indul az összes járat, úgyhogy fent csak az épületeket látni. Ez meg gyanítom a legdrágábban elhelyezett logók egyike. Semmi más márkajelzést nem látni itt a főcsarnokba. All of my Dominicanos right there up on Broadway. Pulled me back to that McDonald's, took it to my stash spot, 560 State Street. Catch me in the kitchen like a Simmons whipping pastry. Cruising down A Street, off-white Lexus, driving so slow, but BK is from Texas. Me, I'm out that Bed-Stuy, home of that boy Biggie. Now I live on Billboard, and I brought my boys with me. Say what up to Tata, still sipping my top, sitting courtside, Knicks and Nets give me. Ez a gőz is olyan tipikus New Yorkos, ilyen amerikai filmben érzem magam. Vagy nem tudom, miért gőzölnek a csatornák ennyire. Jól néz ki. Meg a sok taxi. Itt még vannak taxik, más amerikai városokban már alig. Mindenhol az Uber megy, vagy a Lyft. Vagy a Waymo. És a felhőkarcoló eltűnik a felhőben. That I most definitely from. Ez itt, ahol járok, a Fifth Avenue, a világ egyik legdrágább és legismertebb luxus bevásárló utcája. És ha már a legeknél járunk, ez itt a Rockefeller Center, és a világ leghíresebb karácsonyfája, a 23 méter magas vízfenyő a Rockefeller Center előtt. Sajnos még nincs feldíszítve, egy hét múlva lesz, de a tetején már látható a Swarovski kristály csúcs. Ez is sok filmből híres, például a Reszkesetek betörők 2-ből. De talán ez a világ legkomolyabban védett fenyőfája vagy karácsonyfája is, így 4 sor kerítésen át lehetne átjutni meg őrökön. Ez itt a Rockefeller Center előcsarnoka, itt a porta. Hát így néz ki a hálaadás délutánja, amikor elvileg mindenki otthon ünnepel. Ez a november 4. csütörtökére esik, minden évben ekkor tartják. És csütörtök utáni péntek
indul az igazi nyüzsgés a boltokba, a Black Friday. Így gyártják a felhőket, ezért nem süt a nap. Everywhere. I used to cop in Harlem. All of my Dominicanos right there up on Broadway. Pulled me back to that McDonald's. Took it to my stash spot, 560 State Street. Catch me in the kitchen like a Simmons whipping pastry. Cruising down A Street, off-white Lexus. Driving so slow, but BK is from Texas. Me, I'm out that Bed-Stuy, home of that boy Biggie. Now I live on Billboard, and I brought my boys with me. Say what up to Tata, still sipping my ties. Sitting courtside, Knicks and Nets give me high five. I be spiked out, I could trip a referee. Tell by my attitude that I'm most definitely from. Hey. És ez itt már a Times Square. Definitely from. With OG at a Yankee game that made the Yankee hat more famous than a Yankee can. You should know I bleed blue, but I ain't a crypto. But I got a gang of walking with my click though. Welcome to the melting pot. Corners where we selling Africa been by the home of the hip hop. Yellow cap, gypsy cap, dollar cap, holla back. For foreigners it ain't fair, they act like they forgot how to act. 8 million stories out there in the naked city. It's a pity half of y'all won't make it. Me, I got a plug special ed, I got it made. If Jesus paying LeBron, I'm paying Dwayne Wade. 3 dice CeeLo, 3 card Marley. Labor Day parade, rest in peace Bob Marley. Statue of Liberty, long live the World Trade, long live the King, yo. I'm from the Empire State, that's is blinding. Girls need blinders so they could step out of bounds quick. The sidelines is lined with casualties who sip the life casually, then gradually become worse. Vannak az árak a Broadway előadásaira. Elég nagy sor áll. Mommy took a bus trip, now she got a bust out. Everybody ride her, just like a bus route. Hail Mary to the city, you're a virgin. And Jesus can't save you, life starts when the Ez a kétszintes épület egy M&M's shop. Ball players, rap stars addicted to the limelight. Empty and May got you feeling like a champion. The city never sleeps, better slip you an Ambien. Ez itt a régi New York-i Színházak utcája, Broadway mellékutcája. A Broadway-i előadások.
blinding. Girls need blinders so they could step out of bounds quick. The sidelines is lined with casualties who sip the life casually, then gradually become worse. Don't bite the apple, Eve. Caught up in the in crowd, now you're in style. And in the winter gets cold, in vogue with your skin out. City of sin, it's a pity on a whim. Good girls going bad, the city's filled with them. Mommy took a bus trip, now she got a bust out. Everybody ride her, just like a bus route. Hail Mary to the city, you're a virgin. And Jesus can't save you, life starts when the church in. Came here for school, graduated to the highlight. Ball players, rap stars, addicted to the limelight. Empty and May got you feeling like a champion. The city never sleeps, better slip you a... Itt volt délelőtt egy ilyen nagy hálaadás, napi felvonulás, arról sajnos lemaradtam. Most szedik szét a díszletet. Jó pizzát csinálhat ez a Joe, hogyha ilyen régen láthatatlan sor áll, hogy be is van az éttermébe. Hát igen, itt evett már néhány híresség. És ilyen a karácsonyi vásár a Bryant Parkban. Azért ennél szebbeket csinálunk Európában. De még valamelyik nap visszanézek, ez itt az Empire State Building. Még egy rekord mára, azt írják, a világ legnagyobb boltja. Macy's. Ezt úgy hívják, hogy Buddha keze citrom. Ilyen citromot még nem láttam. Lights is blinding, girls need blinders so they could step out of bounds quick. The sidelines is lined with casualties who sip the life casually, then gradually become worse. Don't bite the apple, Eve. Caught up in the in crowd, now you're in style. And in the winter gets cold, in vogue with your skin out. City of sin, it's a pity on a whim. Good girls going bad, the city's filled with them. Mommy took a bus trip, now she got a bust out. Everybody ride her, just like a bus route. Hail Mary to the city, you're a virgin. And Jesus can't save you, life starts when the church in. Came here for school, graduated to the highlight. Ball players, rap stars, addicted to the limelight. Empty and May got you feeling like a champion. The city never sleeps, better slip you an ambient. One hand in the air for the big city.
Sziasztok! Ha folytatom New York felfedezését, tartsatok vele! Eredeti Michael Jordan által dedikált kosárlabda és Jordan cipő olyan 10 millió forintért. És ez itt újra az Empire State Building. Ez az Empire State Building egyik kijárata. 102 emelet magas, és 40 évig volt az USA-nak a legmagasabb épülete, és TripAdvisor szerint ez most a világon a number one turista látványosság 2024-ben. Spreading the news, I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York, these vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it. New York, New York, I want to wake up in a city that doesn't sleep and find I'm king of the hill, top of the heap. These little town blues are melting away. I'll make a brand new start of it in old New York. If I can make it there, I'll make it anywhere. It's up to you, New York, New York. In a city that never sleeps and find I'm a number one, top of the list, king of the hill, a number one. These little town blues make a brand new start of it in old New York. And if I can make it there, I'm gonna make it anywhere. New York, New York, these vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it. New York, New York, I want to wake up in a city that doesn't sleep and find I'm king of the hill, top of the heap. These little town blues are melting away. És ott a Szabadságszobor, és itt előtte ez a magas épület, a One World Trade Center, az USA legmagasabb épülete.
I'll make a brand new start of it in old New York. If I can make... Ma itt van nappal is a Macy's, most be is tudok majd menni. Sok ember teljes izgalomban van, hogy ő ide a Macy's-be jöhet vásárolni. Nem belülről valahogy így néz ki. Hát ilyen centrumáruházszerű. Milyen jó kis M&M's-es játéktáskák, biztos olcsó. 140 000 forint. Műzli kutyám, hát itt vagy New Yorkba. A Harry Potter rajongóknak biztos tetszeni fognak a következő képsorok. These little town blues are melting away. I'm gonna make a brand new start of it in old New York. If I can make it there, I'm gonna make it anywhere. It's up to you, New York, New York, New York. New York város jóvoltából ingyen meg lehet nézni hajóról a szabadságszobrot. Hogyha egyszer jöttök ide, akkor vigyázzatok, mert amíg eljuttok ide a kikötőbe, vagy 100 ilyen kufár meg fog állítani, hogy vegyél jegyet erre a hajótúrára, ami egyébként ingyenes, vagy rápróbálnak beszélni egy nem ingyenesre. Csak gyertek rajtuk keresztül, és akkor itt megtaláljátok az ingyenes lehetőséget. Ez a Whitehall Ferry Terminál, ide kell jönni. Mini perec hotdog pohárban. Ebből a New York-i kikötőből indulunk el megnézni a szabadságszobrot. És innen látszik a World Trade Center is. With a dream, my cardigan. Welcome to the land of fame excess. Am I gonna fit in? Jumped in the cab, here I am for the first time. Look to my right and I see the Hollywood sign. This is all so crazy. Everybody seems so famous. My tummy's turning and I'm feeling kinda homesick. Too much pressure and I'm nervous. That's when the taxi man turned on the radio and a Jay-Z song was on. And the Jay-Z song was on. And the Jay-Z song was on. So I put my hands up to play my song. The butterflies fly away. Nodding my head like yeah. Moving my hips like yeah. I got my hands up to play my song. You know I'm gonna be okay. Yeah. It's a party in the USA. Yeah. It's a party in the USA. Get to the club in my taxi cab. Everybody's looking at me now. Like, who's that chick that's rocking kicks? She gotta be from out of town. So
trouble. Base online. Full system scan completed. My tummy's turning and I'm feeling kinda homesick. Too much pressure and I'm nervous. That's when the DJ dropped my favorite tune, and the Britney song was on. And the Britney song was on. And the Britney song was on. És ez itt már a Wall Street, a New York-i tőzsdének a központja, és itt a híres Bika piacot jelképező szobor. És itt vagyok a Wall Street-i Liberty bégelösnél. Ez New York legjobb bégelezője. Reggel lehetetlen bejutni, szinte annyit kell sorba állni, ilyenkor pedig senki nincs. Úgyhogy most fogom megkóstolni. Először innen kell választani egy bégelt, aztán ennyiféle krémsajt közül választhatunk bele, és akkor utána jön még bele az összes hús meg saláta. És ilyen lett az enyém. Pulyka, avokádó krém és sós bégel. És ez itt a New York-i tőzsde épülete. Eléggé őrzik, le van zárva az egész utca. Az előbb egy oldalsó bejáratot mutattam, ez a New York-i tőzsde főbejárata. Épp a karácsonyi fát állítják fel előtte. Ez itt egy építészetileg nem éppen hétköznapi bevásárlóközpont a World Trade Center mellett. Itt vagyok most az új World Trade Centernél, ez a One World Trade Center. És a leomlott ikertornyok helyén ez az emlékhely, 2 ilyen óriási, ők medencének hívják, ilyen szökőkútszerűt hoztak rétre, ilyen óriási vízesés, középen eltűnik a víz, körbe pedig itt látható a meghaltaknak a nevei, és fölé pedig magasodik az új World Trade Center. Mára ennyit, most már nagyon hideg van, megyek haza. Hogyha tetszett, akkor ne felejtsetek el nyomni egy lájkot. Holnap folytatom New York felfedezését, tartsatok velem. Sziasztok! New York! Napsütéses szép jó reggelt mindenkinek! Ez itt az utolsó nap New Yorkban. Gyorsan megmutatom így nappal is, ez a Madison Square Park. A Flatiron Building-el, amit most felújítanak. És most átmegyek egy sokkal nagyobb és híresebb parkba, a Central Parkba. És ez itt már a Central Park, ami Manhattan szívében található.
óriási park tavakkal, játszóterekkel, sportpályákkal, állatkerttel, hasonló, mint nekünk Budapesten a Margit-sziget, csak ez nem egy szigeten van, illetve még annyi különbség van, hogy ez nagyjából 9-szer nagyobb területileg a Margit-szigetnél. Millió ember az utcán, látom már, ez egy egész más világ. Mindenki rohan valahová, én is úgy mennék már, repülnék hozzád. New York, New York, New York, New neked itt dolgom volt, siker és kudarc várt reám. Valahol jó, hogy itt vagyok, mégis úgy mennék már hozzád. With OG at a Yankee game that made the Yankee hat more famous than a Yankee can. You should know I bleed blue, but I ain't a crypto. But I got a gang of walking with my click though. Welcome to the melting pot, corners where we selling Africa been by the home of the hip hop. Yellow cap, gypsy cap, dollar cap, holla back. For foreigners it ain't fair, they act like they forgot how to act. 8 million stories out there in the naked city. It's a pity half of y'all won't make it. Me, I got a plug special ed, I got it made. If Jesus paying LeBron, I'm paying Dwayne Wade. 3 dice CeeLo, 3 card Marley. Labor Day parade, rest in peace Bob Marley. Statue of Liberty, long live the World Trade, long live the King, yo. I'm from the Empire State. That's Welcome to the bright light, baby. Make you feel brand new. Big lights will inspire
nem a Central Park, hanem egy graffiti park. Graffiti Hall of Flame a neve. Elég jó minőségű rajzokkal. És ez itt már Manhattan északi városrésze, a Harlem. Itt rakták ki annak idején a Die Hard 3-ban John McClane-t azzal a bizonyos táblával. Azt mondják, hogy néhány évtizede már sokkal biztonságosabb ez a városrész. Jellegzetes ez is az építészetéről. Például sok fontos filmből híresek lehetnek ezek vagy ehhez hasonló lépcsők. Hey, hi Elmo. Hey, what's going on, Elmo? Yeah. I like to be in America. Okay, by me in America. Everything free in America. For the small fee in America. Ezek itt ilyen 75% nagyságú modellek. Nem mindez, például 66%. Perfect scale. Már a következő park, de ez nem egy szokásos park. Elvedő High Line, és azért hívják így, mert ez egy város felett húzódó vasútvonal volt egykor, és ezt a vasútvonalat megszüntették, és egy park és sétáló utca lett belőle, kilométereken keresztül kanyarog a város felett. Hogyha megnézitek, itt például keresztezi az egyik utcát. Itt pedig az emberek ilyen rácson sétálnak, mellette pedig a régi sineket parkosították, a sinek közül, meg a talpák közül nőnek a növények, alul meg keresztbe az utcák.
akkor néhány helyen még meghagyták így a síneket, és ott ilyen fura művészeti alkotások vannak. Ennyi lett volna, hogyha tetszett, akkor nyomj egy lájkot, ha még nem iratkoztál fel, akkor iratkozz fel, jöhetnek a kommentek is, és rögtön folytatom is a következő nappal, ami az utolsó nap, egy kis New York és a hazaút. Sziasztok! Eljött a hazautazás napja. A csomagjaimat már összepakoltam, ott vannak a hotelszobában. Még van egy nagyjából fél órám indulásig, kijöttem ide a közeli Union Square-re, található itt néhány érdekesség. Itt van például George Washington lovasszobra, New York legrégebbi szobra, 1856-ból, de található itt Lincoln szobor is, illetve sok luxus üzlet. Eljött az idő, hogy lezárjam az idei nagy utazásomat, már csak a hazaút van hátra. 11 órakor csekkolok ki a szállodából, és holnap 10 óra körül érkezek haza Pécserre. Közben lesz 6 óra időeltolódás is, 6 órát vesztek. Ezúton is szeretném megköszönni mindenkinek, aki támogatott, hogy megvalósíthassam ezt az álmomat. Elsősorban a feleségemnek, Mariannak, aki tartotta a frontot otthon, amíg távol voltam. Szeretlek, Marian. És a gyerekeimnek, Ádinak is, Petinek is köszönöm, hogy kitartottak otthon. Nélkülem nem sokára találkozunk. 37 nap élmény, nagyjából 14 város, 2 óceán, 12 AI-jal kapcsolatos program, 22.200 km repülés, kb. 2400 km autózás, és 500 000 lépés alatt 220 km gyaloglás. Az útnak vége, de a jövőben újabb tartalmakkal jelentkezem. Hamarosan jön egy összefoglaló tanulságokkal és tanácsokkal azzal kapcsolatban, ha ide utaznátok, és januárban jönnek az AI-jal kapcsolatos videók, amit már sokan vártok. Ha nem akartok ezekről lemaradni, akkor iratkozzatok fel a csatornára. Köszönöm a lájkokat és a feliratkozásokat, és hogy végigkísértetek engem az utamon. Sziasztok! Let's party.
Yorkból Pécselbe. Itt látható, hogy az ilyen nagy repülőkhöz, amelyek a tengeren túlra is közlekednek, nem egy, hanem 2 ilyen beszállókar csatlakozik. Ez azért van, mert az első karon csak az első osztály utasai szállhatnak be, és akkor a második karon szállnak be a business, premium, economy utasok, hogy ne kelljen átsétálniuk az első osztályon, és ezzel ne zavarják az első osztályon utazókat. Ez az első olyan repülő, amin megyek, ami emeletes. A WC-k azok itt vannak lent, nem a székek között. Kifele már átengednek az első osztályon is. Nekik itt ilyen ágyi alakítható rózsával, kényelmes helyek. Itt az utolsó repülő, ez már Budapestre fog vinni.